Thank you.
Oké, ez megint nem működik. Sziasztok, ez itt a Barátságtó Népbőgre vagyok, és ma Crusader Kings-ezünk, mint mindig, általában. És nem megint nem működik a fényem. Tök jó, ez az rip fény. Hát ez van, hogyha nem a 60.900 forintos Elgato super duper fantasztikus fényeket veszed meg, hanem ilyen nem olyat. Nem tudom, ez milyen. Egyébként azt mondták, hogy ez nem szar. De vakunak jó. Szia, Kristóf, mi a helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. Hello, Szeres, mi a helyzet? Szia, Frank, szép estét neked is. Szia, GK, mi a helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. Gyulci, szép estét. Szia, Roland. Szia, Jenci. Hello, Laci. Mi újság? Hát én nem hiszem egyébként. Én nem hiszek az Elgátóban. Hello Marci, mi a helyzet? Tök jó, itt vagy. Én nem hiszek az Elgátóban az a helyzet. Tehát, hogy biztos nagyon jó, de annyira elképesztően túlárazottnak tűnik. Nekem olyan érzésem van az Elgátóval kapcsolatban, mint hogyha a streaming világnak lenne az iPhone-ja. Tehát, hogy szar minős, nem. Tehát, hogy egy ilyen zárt rendszerben rohadt drágán árulják azt, amit más is árul esetleg. Szia, González, van mi a helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. Az Elgátó streaming app-ről. Én is ezt érzem. Ez persze abszolút nem... Tehát, hogy valószínűleg, hogyha lenne pénzem, és ilyen sok pénzem, akkor valószínűleg nem lenne gond. Tehát nagyon boldogan venném az Elgátót, és nagyon boldog lennék vele. És így mindenből a teljes streaming életemet Elgátóval rendezném be. De érted, mondjuk az, hogy ugye vannak ezek a stream deckek, ezek ilyen, ilyen 60.000 forint lenni normál méretű, vagy 80, vagy ilyesmi. Ehhez képest én most mobilról megoldom 5-ért, nem havi 5.000, hanem összesen 5.000, és igazából tökéletes. Nem fancy, de hogy miért is kéne, hogy fancy legyen? Az más kérdés, hogy a fény az nem működik. Tehát, hogy az megint egy tök másik vitának lehet a tárgya, de lehet, hogy csak én vagyok szerencsétlen vele. Meg valószínűleg az én setupom se jó, tehát azért hozzá kell tenni, ezek USB-s fények, és most csak kiégettem a retinátokat. Szóval ezek USB-s fények, és nem USB-ben vannak becsatlakozott, hanem egy hálózati fejbe, és az van berakva a hálózatba, szóval lehet, hogy átraknám izébe a gépbe, akkor működne rendesen. De kinek van annyi USB portja? Tudod, a fényerőt, a szint és a színhőmérsékletet is állítani. Biztos tök jó. Hello, Komel vagyok, szép estét. Hello, Bamkirke, mi újság? Építettem magamnak stream decket, mondjuk melózni kellett vele, de sokkal olcsóbb volt és több rajta a gomb. Hát persze, amúgy, hogy valamit meg tudsz magadat csinálni, akkor ez mindig olcsóbb és jobb, mint amit készen veszel. USB port kellett volna ezen belóhoz. Nem viszek az USB portokban. Van pár ilyen nagyon régről megrögzött, lehet, hogy már nem is igaz, és nem is releváns meggyőződésem. Mert amikor én annak idején találkoztam ezekre a technológiákkal, mint az USB port, meg mint a, amit tudjátok, ez az USB elosztó, meg a mondjuk a vezeték nélküli eszközök, akkor nekem olyan rossz volt a tapasztalatom ezekkel, hogy így mondtam, hogy kösz, de nem kösz. És azóta eltelt 15 év, tehát jó esélye, ezek most már sokkal megbízhatóbbak és sokkal jobbak, de azok miatt, a megrögződések miatt nem váltok ilyen dolgok. Tehát az USB portról nekem az maradt meg, hogy így működik, aztán elkezd nem működni. Viszonylag hamar. A vezeték nélküli cuccokról meg az, hogy így nagyon limitált az, hogy mit és mennyi jelet vesz be egyszerre. De ezek biztos, hogy nem problémák, hogyha drágábbat veszel, vagy manapság mellett az olcsóbbakban is. De egyszerűen nem éreztem azt, hogy itt az idő, hogy újra kipróbáljuk. Pedig, ugye Viktor is például esküszik rá. Akkor ez csak nekünk voltak régen otthon szar USB portjaink, tehát ez is...
Az is simán benne van a pakliban. Nem tudom, majd egyszer szerzünk ilyesmit be, gondolom. Nekem tud olyat csinálni. Ki nagyon ilyen fapados megoldás. De technikli meg lehet csinálni, hogy piros legyen a fény. Technikli. Most például piros a fény. És rá is lehet rakni, de nem fogom most rárakni. Az viszont szerintem nem jól működik. Tehát így. Ez most piros fény. Az például mondjuk nem változott a színhőmérsékleten. Megint más kérdés, de ettől függetlenül. Jó elgátó fény és elgátó összecsakott a zöld háttérre. Ja, meg elgátó kamera is hozzá mi. És akkor mennyi? Mennyire járunk? 4000 forintnál? Aztán a fucking uborka meg 300-400 forint. Nem ez az időszak arra, hogy az ember feltétlenül fejleszi ezeket a technológiai dolgokat. Bár hozzá kell tenni, hogy lehet, hogy olcsóbb, mint uborkát venni. Összecsukható zöld fény. Két fény 120, zöld háttér 55, kamera mondjuk az drága lenne. Hát nekem is így jött ki a matek. De... érted? Amúgy, tehát hogyha lenne mondjuk egy stúdióm, ilyen proper stúdió, akkor lehet elgondolkozni rajta. Tehát már a zöld háttéret se állítom fel, mert egyszerűen nem fáradok vele. A fárasztónak érzem minden stream elején felrakni, végén levenni. Ha mondjuk úgy lenne, hogy ilyen stúdió, meg műtőm, a háttér az így meg lehet csinálva, akkor az megint más, de ezt egyszerűen nem lehet kialakítani, konkrétan. Ezt itt, ebben a szobában, meg ebben a lakásban próbáltuk, nagyon sokat gondolkoztam rajta, és egyszerűen nem lehet úgy kialakítani, hogy ez normálisan nézzen ki. Zöld háttér is over it. Itt szerintem is sokkal jobb megoldásom van rá. A keretekre esküszöm én most már. Úgyhogy keretek közé szorítom magam. Főleg a custom keretek, azok nagyon jók. Nem tudok, az a vagy, ez sem működik, Gyurci, mert nem tudom úgy rakni az asztalt, hogy mögöttem közel fal legyen. Vagy akkor nagyon szarul néz ki az egész. Tehát akkor konkrétan azért úgy néz ki, hogy a szoba közepén van egy asztal. Nem. Sajnos nem működik. Az öt háttér most csak ott van, nem csinál semmit, és viszi a pénzt. Az viszi a pénzt. Az ott viszi. Nagyon óriási fenntartási költségekkel rendelkezik. Kinvik, what the hell? Hát, GG. Nem mondja neked, mert a szívem megsajdul bele, hogy én még nem járok ott. De! Majd segítesz. Majd te vagy a második néző, akiről fixen tudom, hogy Hollandiában él. Ki, hogyha nem számítjuk az egyik nézőnk anyukáját. Venni kell egy stúdiót. Yes. Számos kifogásom van ezzel, de lapozzunk. Na, figyeljetek, srácok! Ez itt a Vögre csatorna. Én Balázs vagyok, és folytatjuk a Crusader Kings 3 Let's Play sorozatot, és valószínűleg sok mindenről fogunk beszélni, és keveset fogunk beszélni a játékról, de erre majd visszatérünk. Ugye az előző részben ide vetett minket a sors, ide erre a helyre, és pontosabban konkrétan ide egy szaros törzs voltunk, és most már mi vagyunk egy feudális királyság, szóval... Oké, még nem vagyunk technikli királyság, még el kell foglalni a csávónak az utolsó maradt területét, de... vagy néninek? De terhes. Szóval amit elfoglaltuk, mi leszünk a királyság. És... feudálisok vagyunk, szóval... GGG. Még én bátyámnál lakom, mert nem találtam szobát Bredában. Breda! Bredában voltam. Olyan szép parkja van Bredának. Nagyon-nagyon szép kis parkja van.
ott olvastam a három trilógia, három test trilógiának a középső könyvének egy részét. Csak így kimentünk, konkrétan átbicikliztünk Tilburgből, azért az ott van amúgy keró távolságra, és szia Domika, hello Diego, mi helyzet, tök jó, hogy itt vagy, és ott kiültünk a parkba, és aztán hazabicikliztünk, nagyon jó volt. Ajánlom mindenkinek, mert hogy tényleg, mennyi volt, én nem tudom, egy óra kb, vagy három-négy óra? Csak pici, itt Amsterdamban mellettem van kb a helyi Népliget, ahonnan tudom, persze kidobtak egy, hogy záróra. Ott is voltam, Amsterdamban is voltam. Az egy nagy, az egy óriási park viszont. Az tényleg bűdületesen nagy. Jó volt ide találni a Twitch ajánlójával. Most először jársz itt? Ezt esetben még ne kiabáld rá a dolgot, de örülünk, hogy itt vagy. És most így mindjárt játszunk is, csak picit még beszélgetünk, meg közben is beszélgetünk. Felve kell vennem a fonalat, ugye azt mondtam, hogy középkorú vagyok, hát én inkább a 30-as évre gondoltam, de 47 vagyok, mint kiderült, szóval ebből akár hatalomátadás is, nem hatalomátadás, hanem új karakter is lehet még ma, és ugye az van a szabályok szerint, hogyha új karakter, hogyha meghal a karakterünk, és váltani kell, akkor automatikusan kilépünk az Observer módba, és ti szavazzátok meg, háromszor dobok random karaktert, és a háromból ti szavazzátok meg, hogy melyik legyen az. Annyi a kikötés, hogy nem lehet ugyanarról a régióról, ahol az előző karakter volt, és nem lehet ugyanarról a régióról, ahonnan már van egy másik karakter. Elég sok szabály van belegondolva. Tehát, hogy a régiók azok, hogy Kelet-Afrika, Nyugat-Afrika, fordítva, Nyugat-Afrika, Kelet-Afrika, szigetek, Nyugat-Európa, Kelet-Európa, Dél-Európa, ugye ez görög-olasz ibériai, K-Európa, Észak-Európa, orosz térség, sztyeppe, van India, Tibet, Közel-Kelet, ami benne van az Arab-félsziget is, szóval ezek nagyjából a régiók. Ja, ha már itt vagytok, srácok, el kell mondanom, hogy nem lesz podcast a héten sem. Mondjuk azt, hogy ilyen nyári szünetet tartunk, I guess. Abszolút 100%-osan Ákos hibája, de Ákos életében események vannak, és ezek az események pozitív események, és a múlt heti podcast elmaradás és az e heti is ehhez köthető, úgyhogy ne legyetek rá mérgesek, ne dobáljátok meg őket paradicsommal, ha látjátok őt, de szorosan a kebletekre ülejétek őtet. Hát, ha majd, nem tudom, mond valamit. Baszus pedig mond ma, most ma, pont ma dobáltam meg paradicsommal. God damn it, GK! Miért tennél ilyet? Szia, Excessum, mi helyzet, tök jó, hogy itt vagy. Hát jó. Na, én közben tudom az időt, de beszéltünk rengeteg dologról, például arról, hogy láttátok-e, most igazából nincs más dolgom, csak kívánni, hogy lejárjon a békém. 16 hónap, nagyszerű. Láttátok-e, hogy jövő hét kedden délután 4 órakor lesz bejelentő stream, vagy bejelentés arról, hogy mikor jönnék meg majd a Victoria 3. Yes. Azt számolgattam, hogy egyébként írtam, most már megírtam az e-mailemet a Troynak, hogy adjon kulcs, és ilyenkor nagyon rendes egyébként, mert mindig visszaír, hogy az antim és az antikosom és a court physician-om a riválisom lett. Ez nem ideális. Remek. Szóval ilyenkor mindig visszaír, hogy oké, noted, stb. Szia Bobek, mi a helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. És igazából ezen fontos a sztori szempontjából. Azt akarom mondani, hogy visszanéztem, hogy a Crusader Kings 3-nál úgy volt, hogy 3 héttel a megjelenés előtt küldték ki nekem a kódot. A tesztkódot. Na most, ha ez így lesz most is, akkor
a lányom János, és a brother-in-law az, aha, az a másik lányomnak a férje, összefeküdnek egymással. Hát ez egyszerűen fantasztikus sztori. Inkább erről ne beszéljünk, ha lehet. Tehát, hogyha mondjuk bejelentenék, hogy szeptember 21-én, meg csak most mondtam valamit, akkor már elvileg szeptember 1-én kapnám a kódot. Úgyhogy én nagyon remélem, hogy mondjuk így bejelentik, hogy szeptember 10-e megjelenés, és akkor másnap megküldök is a kódot. Persze ezt nem lehet egyébként, nyilvánvalóan nem lehet biztosra venni, hogy kapok kódot, de milyen jó lenne már. Nem tudom, mikor ez a Paradoxkor, már elfelejtettem, de nagyon sok mind, egyébként az van, hogy most kifutottak, vagy kifogytak a Development Diary-ből. Tehát konkrétan már megvolt az utolsó Dev Diary, ami mindig az achievementek. És az most megvolt. Múlt héten. Azt hiszem. Vagy még előtte héten. És nulla? Fucking hell. Tesó. Azért ennyire nem kéne lazára venni a tanulmányaidat. Hát így nem fogsz beülni a tanácsomba, hülye vagy? Jézusom. Ja, hogy így? Jó, oké, akkor így. Whatever. Tehát, hogy szerintem most már olyan közel kellene a megjelenésnek, de közben ott van a Paradoxkon. Biztos, hogy benne nem fog megjelenni a Paradoxkonig, hát az röhelyes lenne. Szerintem úgy lesz, hogy Paradoxkon, és utána arra csütörtökön jelenik meg. Nem tudom, hanyadik a Paradoxkon? Valaki tudja, hanyadik a Paradoxkon? Ó, oh, második, a harmadik, a komolyan? Már itt van? Gee, még mindig lehet rá egyet venni? 500 egyet nem sikerült eladni, mert kurva drága. 120 ezer forint, már lehet azóta 150 is megvan. Pardon granted. Future contract gain, concede rights guaranteed. Oh, fuck you! De várj, te alapból benne vagy a tanácsomban, nem? Nana Gorman. Aha, alapból benne vagy, ezért voltam én nagy lelkű ezzel. Tehát nekem most az a tippem, hogy vagy úgy lesz, hogy akkor harmadik az vasárnap, igaz? Akkor 4 hétfő, 5 kedd, 6 szerda, 7 csütörtök, tehát vagy 7-én jelenik meg, vagy 14-én. Szia Teratlon, mi helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. Tehát én nekem ezek a tippeim, remélem nem 14-én, mert 14, 15, 16 én nem vagyok itthon, sőt 17 sem. Úgyhogy ha akkor jelenik meg, akkor az buktuk. De elvileg már a megjelenés előtt lehet játszani, mondjuk hozzá kell tenni, hogy a Crusader Kings-et nem lehetett. De akkor meg készülök contenttel a YouTube-ra, és akkor annyi. Tehát akkor nem lesz let's play belőle, vagy nem lesz stream belőle, és igazából kicsit defeateli is a purpose-t a dolog, hogy csak akkor lehet streamelni, amikor már megjelenik a játék. Á, ne 14 legyen, akkor legyen 21. Whatever. 7. a szerda, tehát akkor vagy 8. Vagy 15. Feltéve, hogy a csütörtöki megjelenés lesz. Szia, Lorti Pic. Na most a másik. Ó. Oh. Oké. Okay. Anyway. Jó lett volna ilyen rendesen előre tudni. De hogy ha most... Tehát hogy most két lehetőség van. Vagy az van, szia Gergő, mi helyzet, tök jó, hogy itt vagy. Vagy az van, hogy bejelentik azt, hogy megjelenik 3 hét múlva, vagy 4 hét múlva, ami azért meredek lenne. Mert ezt jóval előre be szokták jelenteni. A másik lehetőség az az, hogy azt jelentik be, hogy még megjelenik október végén. Az meg most már igen messze van egyébként. Tehát én nem vagyok abban biztos, hogy azt én megkockáztatnám, hogy
még tovább váratom az embereket. Ráadásul a Paradox Conon kín lévő verziónak, annak egy gyakorlatilag teljesen többé-kevésbé kész verziónak kéne lennie, ami már ott játszható, szerintem. Tehát én azt mondom, hogy akármennyire is nem örülök neki, valószínűleg 14-ei, tehát a 12-ei hét lesz a megjelenés hete. Láttam egyébként GK, hogy átdolgozzák az AI-t, és az a szomorú helyzet vele, hogy nem nagyon érdekel. Mármint nyilván nagyon izgalmas lesz, meg nagyon jó lesz, meg várom, hogy átdolgozzák az AI-t. A probléma az, hogy nem hiszek nekik. Annyiszor láttam már ezt az EU4-ben, hogy ó, átdolgozzuk az AI-t, és így sokkal jobb lesz, mutatok egy csomó térképet, hogy nézd, milyen jó lesz. És valahogy úgy elzták tőle, hogy valami, tehát hogy rendbe hozták az egyik részét, és akkor a másik része ment tönkre. És nagyon szép dolgokat ígérnek, tehát hogy mit tudom én, azt ígérik, hogy jobban együtt maradnak a birodalmak. Jobban kialakulnak ezek a tömbök, nem pedig szét lesz darabolva az egész. Azt ígérik, hogy a mongolok azok valós fenyegetések lesznek. Jó, oké, okay, szuper. Akkor az lesz, hogy mit tudom én, akkor cserébe úgy eltörik a játékot, hogy Bizánc nem csak, hogy nem fog szétesni, hanem be fogja foglalni az egész Afrikát. Tehát a paradox játékokban a káosz állandó. Az a kérdés, hogy éppen hol manifestálódik. Megjavíthatják az egyik oldalát a világnak, az, hogy az AI-t ott csavarják, hogy ott pont jó legyen, de akkor a másik oldalon fog úgy elcsesződni, hogy rá sem ismersz. Szerintem senki nem fog a Paradox Conon visszajelzést adni. Aki oda megy, az nem azért megy. Tehát az, aki kifizet 110 vagy 130 ezer forintot, még nyugati pénztárcával is, az nem azért megy a Paradox Conra, hogy visszajelzést adjon. Make no mistake. És akkor is az egy nagyon-nagyon pici, ha még ez meg is történik, az egy nagyon pici merítés. Abból nem fognak semmit megváltoztatni miatta. Nem fog senki vissza feedbacket adni, és nem fognak semmit változtatni emiatt rajta. Szóval azt kizártnak tartom, hogy amiatt egy hónapra megjelenés előtt bármit is módosítsanak. Most ezt úgy képzeljétek el, tehát a megjelenési előtti időszak az már úgy néz ki, erre konkrétan emlékszem, amikor az Imperátor megjelent, akkor nekem voltak vele problémáim. Nem tudom, mennyire vágjátok, mennyire emlékeztek rá, de mikor jött az Imperátor, akkor nekem úgy akadozott, hogy az gyakorlatilag játszhatatlan volt. Tehát mikor ment az idő, nem volt lepauzolva, akkor ilyen minden egyes nap megröccent egy másodpercre. Nem egy másodpercre, egy tized másodpercre, de borzasztó volt. És írtam akkor a supportnak, hogy what the fuck dude. És a support így végigment a szokásos, tudjátok, szokásos dolgokon, hogy have you tried it, turn it off and on again, meg hasonlók. És aztán mikor a végére nem javult meg, akkor azt mondta, hogy hát ez tök jó, de a fejlesztők azok elmentek szabadságra. És majd a megjelenéskor fognak visszajönni. Úgyhogy ebből nem lesz addig megoldás. És konkrétan, amikor megjelent a játék, akkor rengetegen találkoztak ezzel a hibával, és nem tudom, egy hét múlva ki volt javítva. De amikor megjelenés van, akkor a fejlesztők általában nincsenek ott feltétlenül, mert már nem akkor kell dolgozni a játékon megjelenés előtt egy héttel. Ha minden igaz, akkor a Mali királyságot létrehozván királysági szintre emelkedem. Jaj, de jó. Hát én vagyok Mali. Nézzé, look at me ma. Ja, és most mellett kortom. Hát ígyunk egy jót akkor. Jaj, de jó, a kortom. Éjje, hújja, hó. Ő. Oké. Tény, hogy udvar. Inkább nevezném Bájokunyhónak, de nézd. Ha működik, akkor nem butaság. Szia Máté, mi ez? Tök jó, hogy itt vagy.
Na, van, ki fogjuk ezt majd kicsit pofozni, mert ez így nem élet. De van szőnyeg legalább, szóval az is valami. És akkor nekem most úgy van az öröklés, hogy van egy darab fiam. Csomó lányom és egy darab fiam. Ja. Pénzem az jó ráment évként erre a sok butaságra. De hát tudok gyűjteni meg minden. És valami történik az udvaromban, hát már most megindul a kaland. Championok akarnak összecsapni. Hát hajrá, csak óvatosan. Gao nyert, GG Gao. Na jót ittunk. Hát a birodalom az nagy. Nana elhozta a pénzét. Nagyon jól tetted, Nana. A birodalom az a Mali birodalom, a 11 területen van, 61 kell hozzá, szóval az pretty nagy. Van Guinea, Mali, Maghreb, Cane, Borno ezeken a részeken. A kortot végül is tarthatunk, bár abból nem szokott sok jó kiesni. Általában ráfizetéses ez a dolog. Shadow in the Nights. Kaba Ubi. Wow, te vagy a új kedvenc emberem. The man who approaches my throne is clearly as Kamone. My lord, he begins his speech. I represent the local community of Odine. In the last few months, our cemeteries have been plagued with the disappearance of bodies. All had been dug up and left no trace. At first, we feared wild animals or obscure powers at work. But then your old cup physician, Globen, was caught and handed, hauling the dead away from the experiment. Please, put a stop to this blasphemy. Mi lenne, hogyha nem? Ne csináld már! Szia, Sherlock, mi a helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. My lord, my champion Divo speaks up. I propose a catastral survey of the oil counties you own. I improve knowledge. A mapping of your land will certainly increase prosperity. Very well, you may proceed. Jó, bár pénzem az nincs, de vigyen azért. The day of truth. My lord, my steward Nanakisha takes the floor. I have an idea to input taxation. You could send surveyors to question your subjects about every property, its name, owner, extension, and value, and how many people and animals live there. Please, my lord, allow me to oversee the matter. Your champion Divo speaks up. De miért akar mindenki pénzt elvenni tőlem? Nincs pénzem! Jaj, remélem ez nagyon megéri, mert most konkrétan világ összes pénz elment ezekre a két szörvire. Nem is beszéltünk srácokkal tegnapi streamre. Aki itt volt tegnap a Project Zombai streamen, azok így mondják el, hogy mit gondoltak róla. Nyugodtan mondjatok rá véleményeteket, mert semmi nem változtat. Úgyhogy lehettek őszinték. Ja, és akkor most már tud, ha lenne pénzem. Neked milyen klímed van? Nope! Bye! Szóval, ha lenne pénzem, akkor most tudnék már építeni. Ó, itt van egy temple meg egy city, ez eddig is itt volt. De ezeket tudnék új holdingokat konstruálni. A pietem az jó alacsony, de miért is? Kevés a feleségem. Hát jó, keresünk még egy feleséget. Olyat szeretnék, aki ilyen infertilis. Mert azt én szeretem. Bleeder és inbred. Oh wow. Clubfooted. Te vagy az új feleségem, gratulálok. Na, elkezdett a kadaszter. 50 level került a development process minden területen. És minimális prestige járt vele. Hát ez egyszerűen fantasztikus. Alliance formed. Jó, hát ok. Az amúgy nem, tehát hogy aki játszik ezzel a játékkal, az nem mondja azt, hogy haverokkal fun. Azért nagyon-nagyon sok órát belerak, például Giga is single playerben, meg Viktor is.
Én is gondolkozom, lehet, hogy kéne csinálni egy single player-t. Egyébként. Ki kéne próbálni single player-ben, de lehet, hogy majd offline fogom megcsinálni. Csak most... most más játékkal játszom. Egy olyan, ami... egy kaki. De szeretnék belőle szombaton videót csinálni. Mert aktuális. Ezek még bírják egy darabig, ezeket nem kell megnyomítani. Nem az én játékom, de a közös játszást élvezem. Mondjuk ez is jó, hogyha így a játék annyira nem jön be, de az, hogy mi együtt Viktorral interaktálunk, meg a világgal, az igen. Az, én azzal is ki vagyok békülve. Meghalt Gao a tanácsomban. Ő volt a marsallom. Fair in Kankan. In the country of Kankan lies a field that would be perfect for a large annual fair. Two local nobles, Nanakisha. So Nana, ez mindenhol ott van. Ja nem, ez egy másik Nana. And Obatana Toma petition me to be the receiver of the charter that would allow them to hold my fair in my name. Hol van ennek a hátulütője? Mert valahol van. Sanafulának is adhatom meg Amanának is. Az Amanai az adna nekem Pietát. A másik meg területhez adna bónuszt. Mondjuk ez is. Kankan vagy Kabarasana? Melyik a Kabarasana? Ez Kankan. Innen 1.83 a taxation. Kabarasana az meg a fővárosom, mert hello, 2.76, akkor Kabarasanában rakjuk a cuccot. És kaphatok egy stewardship-et, ha minden jól alakul. Hát mondjuk, ha van egy ilyen életcél, akkor az mindenképp azt egyszer Viktorral együtt Minecraftozzak. Hát ez mekkora flash lenne már. Az olyan lenne, mint hogy a Teslával, vagy ezért Teslával? Elon Musk-kal ülni egy Teslában, vagy ami hasonló. Jó, nyilván nem olyan, de hogy... de hogy érted? Ezt a területet stable and prosperous-nek mondanám? Én igen. Úgyhogy remélem, hogy minden jó lesz. Szia Töretlen, köszi, itt voltál. Ja, közben nincs marsallom. Ez nem rossz az a csávó. Ez akár lehetne is marsall. És akkor melyik itt az én területem? Labbe például az én területem. De Bure is, szóval itt azért lehetne növelni a kontrollt, ha már marsal akarta lenni mindenáron. A szomszédos területek úgy néznek ki, hogy Jenne, 2500 ember. Gána, 5400 ember, az mondjuk nem vagyok tőle nyugodt. Szápi, 2000 ember. Ha nagyon szeretnék így Mali irányába menni, a Mali birodalom irányába, akkor ugye északra és keletre érdemes terjeszkedni. Újabb lányom született. Tehát például itt királyságilag ez ugye Kabu és Takrur. Azt még el tudnám képzelni. Ez 1800 ember, és akkor Deure területet szerezhetnék 100 prestízsért. Vagy 150-ért akármelyiket. Van-e kontrollos emberem? Jó kérdés. Seneschal, igen, van. Royal Architect még jöhetne, ha már itt vagyunk. Meg hogy ne legyen teljesen fölösleges a kiváltott Vexit. A többi az... Court Musician, Avara is. Miért van ilyen sok lehetséges Court Musician? Court Musician, ezen mindig pedig szenvedek, hogy általában tök nehéz Court Musician találni. Excellent Master of Horse. Master of the Hunt, na az már csak good, akkor az már lehet... Na, jó legyen az ugyanaz. High Almoner, az mondjuk ad plusz piétát, és az nem lenne rossz. 0.2, akkor ez egy centivel nem mozdult előre. Call to war.
Ti hol vagytok? Ja, ott délem. Segítek, de aktuál... Jó, tudod mit? Segítek. Van pénzlóbéra meg minden. Az avarisus az megvan már nekem. Meg, jó. Szóval kivel háborozunk? Kumasi. Ok. De ne menjön a rédelni. Mondjuk a rédelő meg az ostromos regek azok elférnek egymás mellett. Megvan a Camel Breeder, ami azt jelenti, hogy egy újabb lovagom lehet. Most már 13 lovagom lehet. Mennyiért jönnél be? 265 forint? Te jó ég. Még szája is 180-at kér, pedig ő sem egy éles kés a fiókban. Nem tudom, mitől függ, hogy ki lehet zenész, de nagyon gyanús, hogy van valami olyan függvény, ami változhat a kultúránként, mert hogy például most látjátok, itt ezen a területen azonnal találtam zenészt. A másik, tehát a keresztény területeken meg így rohadt nehéz találni. Kilenc hónap? Jézusom, van egy ostrom emberem. Őt szerintem érdemes lenne megkérni arra, hogy felügyelje az ostromot. Én tényleg annyira kíváncsi vagyok, mi járt annak a fejében, aki megrajzolta a Desert Warrior. A Desert Warrior perknek a ikonját. Ez a legviccesebb dolog az egész játékban. Tehát, ha lett volna mondjuk helyette egy homokbucka, tudod, ez egy ilyen dűnetenger, felismerhető lett volna. És reális. Szia, Lepromanó, mi helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. Nem pedig ez. Fucking mexikói kaktuszok. Szia, Nutella, mi újság? Most meg kéne nyerni ezt az ostromot, mielőtt még... Itt nagyon nagy fogócskában vannak a szövetségesemmel. Valaki más elkapta őket, az izgalmas. Maga a főváros az ellenségnek itt van. Ez egyébként egy hercegség. Tehát valószínűleg sok cuccot nem tudok ellopni tőlük. Egy joghurt receptet mondjuk az menő lenne. Meg egy Sword of Judgment, az is menő. Bévi meghalt. Nee, az árjegysei Bévi meghalt. 63 évesen öreg korára. Hát akkor árjegyse új királyt lát, Ribma. Nem tudom, mikor jött be ez a ugly trait a családba. Ja, ezzel a nővel. Jézusom. Hideous. És akkor Ribma jött a... Hát neki is van egy arca. De ahogy én bízok benne. És viszont két testvére van, mind a kettő lány, tehát ők örök, azért még törpe is, meg mondjuk nem csúnya, csak törpe. A másik meg valamiért szép, ezt nem tudom, hogy hozták össze. De akkor szorítsunk ezután Ribma királynak, hogy sikerül neki megtartani, amit meg kell. Ugye már csak két király van a vidéken, ez ő az egyik, a másik pedig a Hellászi. Itt, ja meg ő is, te is királynak számítasz, nem? Vagy csak nem? Te herceg vagy továbbra is. Tehát akkor két királyunk van. Megvan Ziostroma. Remélem jött belőle pénz, de van egy olyan érzésem, hogy nem. És megveri a sereg... Hú, de durva. Megveri az ellenséges sereget a gyengébb szövetségesem. Az abbi gyerek lehet? Hát, nem tudom, mert... Mert figyelj, az anyjától örökölhette a Homlit. Azt, hogy az apjától nem örökölt a törpét, hát az egy dolog. Igen, ez halálkor váltósra, Mielior. Pontosan, és elég öreg vagyok, szóval lehet, hogy ma sor fog erre kerülni. 51 éves vagyok, mindenfajta élethosszító trét nélkül. És azok meg nem szoktak túlságosan 65-ön túlélni. Mert összefelmerült felmerült bennem a kérdés, hogy amikor a Hoiban vagy a Victorion meg tudták csinálni a teljes föltérképét, akkor a CK-ban miért nem sikerült? Na vajon miért nem, Manó? Nagyon egyszerű a válasz egyébként.
Nagyon-nagyon egyszerű a válasz. És szerintem te egy okos fickó vagy. Oké, itt valami nem kóser. Mindjárt oda lépünk. A feleségem éppen egy levelet írt valakinek, amikor belebotlottam. És egy levelet küld egy merkántnak, akinek tartozott némi forintot, és visszaküldi a forintot. Ránéztem a levélre, és mindig tudtam, hogy csúnyán ír, de ez valami ocsmány volt. Mit tehetek én? Kegyetlenül kinevethetem, mert elviccelhetek, hogy milyen csúnyán ír, vagy ne törődjek vele. Hát megpróbálom ignorálni, mert compassionate vagyok. De az, hogyha már a tétjeidre is hatása van, akkor én elgondolkoznék ezen. Mert hozzá kell tenni, hogy 1992 van. Tehát az, hogy tud írni, az már egy gyönyörű teljesítmény. Nem, nem a DLC. Ugyan más srácok. Ugyan más srácok, hát ezt ennél okosabbak vagytok. Ne legyetek ilyen cinikusak. Tehát az van, hogyha megnézitek, akkor... akkor a térképek, egy Hoenei térképe nem nagyobb, mint egy Széká térképe. Igen, nagyobb területet fed le, de nem nagyobb. Attól függően, hogy nagyobb területet fed le. Mert hogy részletesebben ki van dolgozva a Hoenei-gyel szemben a CK3. Tehát például megnézzük Magyarországot, akkor Magyarországnak van a CK3-ban, hát nem tudom, 200 területe? Tehát hogyha csak a mai Magyarországot nézzük, akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, tehát mondjuk, hogy 20, kb. 20 terület, de most nem fogom még számolni. 20 terület, ha jól emlékszem, a Hoenei-ben ez 2. Igen, vannak kisebb tájölök, de azok nem számítanak különálló egységnek. Ezeken belül is van 3 kisebb tájöl például. Tehát igazából a Hoenei-nek a térképe az jóval elnagyoltabb, mint a Crusader Kings-nek. És nem is, igazából nem is kell, hogy rajta legyen a világ a Crusader Kings-en. Ezért nincs rajta a világ a Crusader Kings-en. Upper Bono, ja, hogy vele ne harcolunk? Oké. Okay. Szóval ezért nincsen rajta a világ a Crusader Kings-en, mert nincsen szükség. Tehát már ez is overkill, hogy őszinte akarunk lenni. Ez itt, ez az a terület, ami a Crusader Kings-nek releváns. Az, hogy belerakták még Afrikát, meg belerakták Indiát, meg... főleg Indiát. A mongolok, oké, okay, a mongolok az így kell, de Indiát belőlek, az teljesen irreleváns nagyon sok szempontból, mert nem volt összeköttetés ezekkel a területek, tehát nem volt hatással Indiának például az élete feltétlenül Európára, vagy ha volt, akkor nincsen egyébként leszimulálva mondjuk a kereskedelem útján a dolog, vagy Közép-Afrikának nem volt leszimulálva. Arról nem is beszélve, hogy mondjuk az EU4-ben ezek a részek, ezek kevésbé vannak ki is dolgozva. Például ez itt, sivatag, tehát wasteland. Szóval igen, voltak Afrika, tehát voltak Ausztráliában is dolgok biztos, de mondjuk az történelmileg, az írott történelemben nem annyira erősek. Se az észak-amerikai indiánok, se a dél-amerikai őslakosok, se a dél-afrikaiak, se az ausztrális lakosok. Tehát van nekik történelmük, de nagyon-nagyon statikus sok szempontból. Ezt most úgy mondom, hogy egyébként még nyilván egy Európa központú és euróközpontú történelmet ismerünk és tanulunk, de hogy amikor oda kerül a sor, akkor is kevésbé látványosan és mozgalmasan történnek a dolgok, vagy történnek a dolgok mondjuk Ausztráliában. Persze volt történelmük, de mondjuk a törzseknek az egyik nagyon fontos eleme, hogy nem igazán foglalkoznak a történelemnek a megtartásával. Nincsen írott történelmük feltétlenül. Japán az megint más kérdés, meg Kína, hát az nyilvánvalóan beleférne.
Csak közben arra is azért figyelni kell, hogy mit bír el technikailag ez az egész, meg milyen szkópot bír el maga a csapat, amelyik dolgozik rajta. Tehát igen, nagyon jó lenne, hogyha meg lenne, hogyha ezek benne lennének, de az is nagyon jó lenne, hogyha a most benne lévő területek különlegesek lennének. Mert most nem azok. Tehát, hogyha ezeket nem tudják megcsinálni különlegesre, akkor pontosan miért is akarjuk, hogy nagyobb legyen? Hogy olyan legyen, tehát ezt azt tudok erre mondani, hogy széles, mint egy tenger, és sekélyes, mint egy pocsolya. Annak nem sok értelme van szerintem. Meghalt a szenesalom. Ő intézi a kontrollnevelést. De vége már a háborúnak? 97%? Jézus. Mert a Wars goal nincsen meg, igaz? Hát persze, hogy nincs. Nem baj, ilyen vannak az embereim, de teljesen rendben van. Ha valamire nem lehet panasz, szerintem a CK3 esetében, akkor az a méret. Azért bővítették a térképet nagyon szépen, nagyon sok irányba a CK2-höz képest, és a CK2 meg még annak idején DLC-kkel bővült. Ha belegondoltak, hogy a CK2 versus CK3 hogy nézett ki, tehát a CK2 kb. Ekkora volt, nagyjából, és utána jött ez volt egy DLC rész, és így ennyi. És itt véget is ért. Az, hogy még ezek bejöttek pluszba, ezek a részek, meg itt is valamennyire bővült, az tök jó. De hogy... Tudom, hogy nagyon egyébként nyilvánvalónak, meg kézenfekvőnek tűnik, hogy kéne egy kínai-japán DLC, de mennyi esély van erre? Most őszintén, látjátok, hogy milyen tempóban jönnek a DLC-k, és milyen szkóppal rendelkeznek ezek a DLC-k. Én nem látom olyan őrült nagy esélyt annak, hogy ebből egyhamar az a content lesz, amit így vágytok. Nem mondom, hogy én nem vágyom, mert nyilván a nagynál jobb, a még nagyobb, de egy ponton már azért nem biztos, hogy reális, hogy lenne értelme. Kialakult itt délen egy királyság, Jurubaland. Tök jók vagytok, srácok. És feudálisak vagytok? Piece of shit. Fogadjunk, hogy nem. Nem. Várj, lehet feudálisak. Ebből nehezen jövök ki. Honnan derült? Ja, feudálisak vagytok. Jó, akkor feudálisak vagytok. Whatever. Te mit látnál szívesen a CK3-ban? Mi lenne az, amire azt mondod, hogy na ez az. Extra mechanikák. God fucking damn it. Tehát olyan extra mechanikákra gondolok, ami, ahol megszerezheti a második drogónak a Carly Scale Armorját, azzal felvághatnék egyébként. Carl Drogo, figyelj már, hallottam, hogy nekem van ilyen cuccod. Nem is szar annyira. Várj, ez lenne? Carly Scale Armor, ja nem az, nem ez lenne, hanem ez. Nincs nekem ilyenre pénzem, bocsánat. Tehát, hogy én azt szeretném, hogy olyan extra képernyők legyenek rajta, amikkel lehet interaktálni. Mint amilyen mondjuk a Royal Court. Ó, elvitték a szőnyegem. Miért? Lement a szintem, gondolom. Csak jobbak. Tehát, hogy az extra mechanikák alatt én azt értem, hogy mint amúgy a Total War Warhammerben, itt van egy gomb, megnyitom, és akkor fejem van még képernyő, ahol tudok mindenfajta dolgokat csinálni. És ezeket szeretném én látni vallásokra mondjuk, vagy kultúrákra. Az ibériai az jó ötlet volt, csak pont egy misguided dolog volt. Tehát ez pont nem arra kéne, hogy mondjuk a terjeszkedéssel bármit csinálni, hanem ha például vallással lehetne tök jó dolgokat kezdeni. Én ezt szeretném. De erre most kb. Nulla esély van, mert most inkább frame-ekben gondolkodnak, keretrendszerekben gondolkodnak a fejlesztők, és az meg nagyjából az ellentéte ennek. Tehát ők ilyen általános rendszereket akarnak megépíteni, amiket aztán lehet lokalizálni. Például a vallás, például a kultúra.
rendszere, hogy akkor egyszer megcsináljuk, és akkor csak össze kell puzzle-ozni belőle az extra idézős mechanikákat, amik nagyrészt döntések. Azért most itt vagyunk mi, a krububó kultúrában, és akkor így... itt ülök én. Dexterous Fisherman, és nincs egy motherfucking fish a közelben. Amúgy milyen kultúrája van itt a népeknek? Malinke. Nem akarok én malinkei kultúrás lenni? De amúgy akarhatnék, mert az jól előrébb jár. És valami, ja, és ez nem is tud át... Jó, tudjátok, mint malinkei leszek. Most döntöttem el én. Hogy lehetnek malinkei? Mármint tudom, hogy hogy. Ha a fővárosom malinkei lenne. De akkor át kéne rakni a fővárosomat? Mondjuk... Szikuriba? És akkor Manding lenne a főváros központja. Vagy az az akármi. Mert itt is Malinke, tehát ez is lehetne a főváros, 12-es development, ez 9-es. Ez is Malinke, ez 10-es, Niani az, ami nem. Gyakalán végül is nem lenne rossz, annyi, hogy a vallás az nem jó. Ott. De lehetne belőle új főváros. Jaj, ne akarja minden olyan fikről csinálni abból a gyerekből. Roxanne vallás. Roxanne! You don't have to put on the green light, red light, yellow light, Roxanne. Főleg, mert itt ez, nem is tudom, miért ragaszkodom ehhez. Jó, tudom, itt átmegyünk, akkor Daikatanába vagy hova. Igen, ide. Dakayalanba, ez lesz új fővárosom. És elvileg... Shadow people-okat látunk, hát ez egyszerűen fantasztikus. Oké, okay, átjöttem, és elvileg tudok egy olyat csinálni, hogy Convert a local kultúra. Bam. Ennyi. Imádom, hogy meg lehet ünnepelve ez a dolog. Na de akkor most már malinkai kultúrán van. Szóval van egy csomó frankó dolgom. Ugye ezek mind megvannak, és én vagyok az új kultúra feje. Bitch. És most éppen verjük a pénzt. Nem. Miért pont ez? Hereditary rule, gondolom. Inkább legyen az, és... Itt pedig egy orchard. Orchardot építünk. Lehet tudni arra, hogy mi lesz a következő DLC témája? Hát még azt is csak most tudtuk meg, hogy továbbra is dolgoznak a játékom. Sponge and a stick was destroyed! Oh no! Csak a sponge and a sticket ne! $85 16-os ember nem is rossz, az más kérdés, hogy 53 éves, szóval nem sokáig lesz már ő itt közöttünk. Mi a helyzet a többiekkel? Mindenki nagyszerűen érzi magát, ennek örülök. Árjecse is egyben van még, sőt, mintha nőtt is volna méretileg kicsit. Legalább tudjuk, hogy dolgoznak rajta, tudjuk, hogy dolgoznak egy update-em. Semmit ne asszumálj, amiről nincsen információd, nincsen közvetlen információd. Vagy amúgy lehet, hogy beleírták a delivery-be, hogy dolgoznak rajta. Azt nem láttam. Csak azt futottam át, hogy milyen változások lesznek az AI-ban. Nem a DLC, hanem a játékon. Na igen. Igen. Na de, hogyha sikerül megjelenni a Viktóriának, az nagyon jó lenne. Azt láttátok? Az viszont óriási hír, és fantasztikusan jó irány, hogy a Victoria 3-ban a DLC, vagyis a Victoria 3-ban az achievementek nem lesznek DLC, na,
A Victoria 3-ban az achievementek nem lesznek se Iron Manhez kötve, se checksumhoz kötve. A Victoria 3 közül azért van szerintem csak csönd, mert én nem csinálok róla videókat, de attól függetlenül jönnek a Dev Diary-k hozzá folyamatosan, többé-kevésbé, és jövő kedden lesz a bejelentés, hogy mikor jelenik meg, szóval annyira nagy sem, nincsen körülötte. Szóval az azt jelenti, hogy ha modolod, akkor is achievementeket szerezhetsz, és ez óriási, óriási dolog. Ez a legjobb döntés, amit a Paradox utóbbi 10 évben hozott. Úgyhogy ezt nagyon adom. Ők is érzik, hogy billeg ez a játék a DLC-k nélkül. Sajnos. A High Almonerem meghalt. Meg a Hogon. Ő volt a Hogon is? Most lett egy még butább Hogon. Hát... akkor jó. Szerintem utólag is be lehet hozni egyébként ezt, tehát mivel ugyanaz a motor a CK3-nak meg a Victoriának, szerintem be tudnak update-elni úgy a játékot, hogy akkor ide se kelljen a semmi, nem. Ide se kelljenek az achievementhez ez a teljesen szűzi játék. Nyilvánvalóan a paradox játékosok, amikor a szopó idióták, elkezdtek ott izé hörögni a Redditen a hozzászólás alatt, meg a fórumokon, tényleg ez a nagyon, nagyon hardcore tömeg. Elkezdett vergődni, hogy mi az, hogy hát így meg lehet majd csalni, nem ér mostantól semmit az achievement, és így shut the fuck up, man. Would you shut up? Szia Gábor, mi a helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. Ha rosszul emlékszek, majd lehet rákeresni, mappunk ki a legtehetségesebb, legnagyobb rendelkező karakter. Hát én ezt meg nem mondom neked. Hogy rá lehet-e keresni, és ha igen, akkor hogy? Kizvonnak, köszönöm a bekövetést, mi a helyzet, tök jó, hogy itt vagy. Hogy vagyok? 56. Fine. Nem tudom, akarok-e még terjeszkedni. A loma végül is még hozzám tartozhatna részben. Van itt egy két deure terület. Vagy mehetnék a Dacsiért. Elég sokan jönnének szembe. Lehet a három pögyben. És akkor csak is sorba kell rakni? Mármint... de hogy rakod sorba? Military strength. És... all. És all. És all. Oké, okay, nincs all. Nem tudom az all-t kiválasztani. Oké, sikerült kiválasztani. Így. A haldokló Malik, második Malik lenne a legnagyobb szóval ember az egész világon. 31 000... Nem tudom, te hol vagy? Jajajaj, ilyen arab vagy te. Aha. Hát nyilván második pápa... második pópa pápa, Szilveszter pápa a harmadik helyen van. Nézzétek, ott van az arécsei ribma. Aaaa. Valahogy nekem is itt kell lenni a topban, tehát hogy... 6700, jó, még picit lejjebb megyünk, de már mindjárt itt leszek. Az Azurani dude az erősebb nálam, vagy... á, itt vagyok. Figyelj, ez tök jó. Hát ez az egyébként, hogy azért nincsen értelme a vergődzésnek, mert rohadt könnyű megkerülni, tehát aki csalni akar, mint én, az csalni is fog. Nem azon múlik, hogy most mi van engedélyezve, mi nem. Nálunk is ránul összeomlik a játék. Rendszeresen. Itt nem listázza a térkép összes karakterét. Ettől tartottam én is. Pápával miért nem lehet játszani? Miért akarsz játszani a pápával? Ez az igazi kérdés.
Lehet meg kéne enni ezt a két területet. Egy baj van vele, hogy szerintem az... Amúgy itt jó szétesett a Yorubaland királysága. Igen, ez Tribeland. Mondjuk az nem az én problémám. Hanem azért, akinek majd odaadom. Oké, most van egy csomó pénzem. A 19.7. Hát aztán gondolkozom, hogy legalább ugye a Mali királyságát be lehetne fejezni. A Lobby dinasztiáról mindenki hallott. Hát ez egyszerűen fantasztikus. Tehát Toró és Loma szövetségben vannak. Bármelyiket támadom, jön a másik is. Takrúrnak van még egy része. Ugye ez itt a Dejúre hozzám tartozik. Az az egy, de ahhoz meg kell Toró meg Loma. Egyébként Lomáért akár mehetünk is. Elfoglalni itt Kurankót és Kiszit. És akkor legalább a Mali királyság az egyben lenne. Nem is a Dejúre, mert ugye ez mind a kettő Dejúre, de nem tudok egyszerre menni érte. Hanem Dacsi. Van rá presztízs, úgyhogy... let's go! És még azt akarom meg beállítani. Őt most nem hívom be szövetségesnek, mert gyakorlatilag fölösleges. Ott el tudjuk érni? Hát, jó, igen, szerencsére igen. Harvest in Sibi. Investigate the country's problems. Mindenképpen meginvestigálom, hogy mi a vihar van Sibivel. Rossz volt a termés. Lehet, hogy nem kapok pénzt idén. Ne, én pénzt akarok kapni idén. Na, most nem tud elmenekülni. Még egy lánya született az én lányomnak. És ő... Őt nem fogom elnevezni. A harmadik lányomat nem neveztem el, basszus. Ráhagytam a gépre. Ez óriási hiba volt. Amita... Milyen név az, hogy Amit annak semmi értelme. Mondom, hogy minek van értelme viszont ezzel szemben. Szenglehak. Okay, nem tudom, ez mit jelent, de szerintetek van értelme, úgyhogy én készséggel elfogadom. Tudom, hogy már 6 éves vagy, de guess what? Új neved van. Élvezd. Na mi van? Úgy tűnik, hogy... A rossz menedzsment miatt nincsen jó termés. A föld nem volt rendesen megtisztítva, az rosszkor vetették el a magvakat, és túllegeltették a legelőket. Farin Garte jön elém, és azt mondja, hogy adjak neki még egy esélyt, meg tudja ezt oldani. Nem, majd én megoldom. Shut the fuck up, Farin. 88% eséllyel meg tudom oldani. Hogy de nehezen boldogulunk már. Nem lehetne nekem több onagerem? Tudom, hogy ezek most nem lesznek. Nem fognak készen állni. Jéj, sikerült megmenteni a termést. Kaptam érte a perket. Domain limit plusz 2. Ez mondjuk pont jól jön, mert pont két domain tervezek elfoglalni éppen most. Hoppá, 5300 ember. Ugyanúgy kedvet. Ott aztán összefújta a szél. Kancellor Gorme meghalt, ő volt a kancellár. Akkor... Ez tök jó lesz az ember. 17-es, teljesen jó kancellárja. Kancellár ember. Sokan vannak ezek, nem? És csak én vagyok? Csak én érzem soknak. Legkisebb elég lesz. Aha, és most hazatom, kérek mondja, hogy hazatom őket küldeni. Fucking hell! Emiatt a pöcs miatt nem tudom hazaküldeni őket és újra felállítani. Jó, vissza kell akkor ide vonulni. Igen, el tudok menekülni. Na most? Most sem. Mert armies vannak around. Hát ez egyszerűen fantasztikus.
Megállok itt a hegyekben, és reménykedem a legjobbakban. Ez itt csak sem a Mountain, tehát a Desert Warrior az nem számít, a Desert Warrior perk. Most a Dispond, és van itt tudom összehívni őket megint. Vagy igen, vagy nem. Igen, összetudom. 6100, annyira szerintem nem vagyunk jók, hogy most itt rátámadjak. Addig nem tudom, töltöm vissza a... És akkor miért meg kell küzdenem azokkal? Áfonya közben felnőtt. Hát ezek csak nekem jönnek, hát miért vagy hülye? Egyébként. Literálisan 10-szeres túlerőben vagyok. És csak arra jó, hogy veszítsek egységeket. Meg embereket. Tökéletes. Na mindegy. Megyünk oda, és akkor megint elkezdjük az ostromot. 6100, az nem túl sok. Az a baj. És nagyon lassan is haladunk az ostrommal. És hogyha ide jön, akkor azt tudja mondani, hogy sógorkom a le a körtefáról. Nyilván itt vették ostrom alá. Nekik ez 8 hónap, nekem ez 8 hónap. Bár kettő oszorott a seregük. Lehet, hogy kell a segítséged. Mennyien vagy? 1300. Ez nem túl sok. 6 hónap, 7 hónap. Elvileg lesz előnyöm. Mert 20 napos, 18 napos event napok helyett én 8 naposakkal dolgozom. Tehát ez jóval gyorsabban kéne sikerülnie. Most vettem fel egy zsoldost. Gyurci, 800 fős zsoldos sereget. Kértem, hogy segítsen a melóban. 14 nap, menj már a csába, miért ilyen kicsi? Pedig náluk nem is ostrom tábornok van, igaz? Hát ha meg lehetne ezt nézni, de hát nem lehet. Amúgy Niani nem fővárosom, annyi, hogy saját doménsz 8 nap, tessék, ez is most már 8 nap. Jó, hoztak egy ostrom tábornokot, egyébként az történt. De hogy ha beveszik, az nem tragédia. Az tragédia, hogy később kezdték el rendesen ostromolni, és előrébb járnak. De az nothing short of a tragédia. Oké, most megint én járok el, de most már átmegyünk. Így is, hogy beveszik, szóval mindegy. Nem, nem mindegy. 19 nap maradt hátra az ostromból, de bevettem a fővárosát, és elkaptam a embereket, úgyhogy véget tudok vetni a háborúnak gyorsában. Jaj, de jó. Hát ez fantasztikus volt. Egy területet kaptam meg, őt nem kaptam meg. Csak kurankát, ami automatikusan Castle Holding lett. Azt hittem maradt Tribe-ből, és nekem kell átelteni Castle-re, ezek szerint nem. Akarok-e verni új pénzeket? Ja, verjünk. Az még sose volt. Abban még sose volt baj. Viszont Prestige-et az kicsit kéne farmolni, úgyhogy elmegyek vadászni. Your lack of servants to drum out wildlife makes hunting harder and less prestigious. What the fuck are you talking about, Jesse? Hát van rengeteg emberem ilyen feladatra. Tele van az udvar. Van nekem... Oké, nincs court physicianöm. Áfonya lesz az. Jobb ilyen. Antikosan sincs, ami szintén áfonya lesz. De hogy kit kéne vinnem? High Almoner? Hát az... Csak nem. Bodyguard? Nem tudom kire gondol a költő. Hogy ki az, aki segíti ezt. Tehát azt hinni az ember, hogy aki segíti a vadak hajtását, az a Master of Horse, Master of Hunt. Ezek meg megvannak. Szóval nem tudom, mit mondjak neked. Why would you honor the child? Ezt mindig előjönnek ezzel. Én azért csak elmegyek vadászni. Mindig azt írja, hogy nincs elég szolgál. Nem tudom, mit csináljak, hogy jó legyen neked. De a prestízset legalább sikerül farmolgatni, többé-kevésbé. Mit csinál manapság vajon egy...
egy steward developmentet növel. Fogadjunk, hogy még a régi helyen, hát persze. Akkor most menj, és az új fővárosba próbálna meg ugyanezt megcsinálni. És akkor a Mali királyságból, ami nekem hiányzik, itt a keleti fertály. Nyugati. Ami egyrészt Kabu, másrészt Toro, harmadrészt Takrur királyság. Torót ugye most az előbb háborúztunk vele. Azért ő a szövetségesekkel elég kemény. Kabu van Mizu. Kabunak egy ilyen nagyon-nagyon asszonya. Főnek egy csak bundu kéne onnan. Nincs túl sok pénz, de szerintem ezért mehetünk. Ezt most elfoglaljuk addig, amíg ötödök nincs jobb dolgom. Adulterer lettem. Oh no! Right, a spymasterem, a saját spymasterem adta ki a titkomat. Hát, ezért nem fognak megdicsérni. Sajnos. De az a baj, hogy nem mondhatok erre mit, tehát ez a csaj, ez a lelkitársam. Szóval nem mondhatom azt, hogy akkor ez ennyi volt. Nem, sajnálom, meg minden, szánom, bánom, de ez most már részben. Hárman vagyunk ebben a dologban innentől kezdve. Akármennyire is nem tetszik. A feleségemnek mondjuk, de... Nem tagadhatom meg az érzéseimet. Te vagy az. Gondolkoztam a streameken, már ugye jövő hetet tervezem stream ügyileg, és arra gondoltam, hogy nincs elég stream. Mármint nyilván van elég stream. Mármint nyilván nincs elég stream, de hogy sosincs elég. De... Ugye mondtam, hogy kéne elkezdeni festegetni, de az csak egy dolog. A másik dolog, amire szeretnék időt szakítani, és most abból nincs, mármint időből, közben Vijayamalia felnőtt. Szóval amiből nincs, vagy amire nincs idő, és tök jó lenne, az a Euro Truck Simulator 2 helyett az American Truck Simulator. Már csak azért is, mert ez a Slip of Judgment, megvettem két új DLC-t. Az American Truck Simulatorhoz. Gyakorlatilag én ezt úgy gyűjtegetem, mint más a Funko Pop figurákat, hogy nem játszom vele, meg csak ott van a polcon, de megveszem. És megvettem hozzá most... Hát meg nem mondom, hogy micsodát. Egyszerűbb, hogyha előhozom, hogy mi nincs meg. Texas talán nincs meg, azt hiszem. Mert Texas még ki se jött, igaz? Texas és Montana az, ami már így be van jelentve, de nincs meg. Mert én nagyon olcsók volt egyébként, nem tudom ilyen... Nem tudom mennyi volt, 3,5-4 euró volt darabja. Várjatok. Americano Truck Simulator. Tehát ami nincs meg, az Montana, Texas és Wyoming. Ugye Texas még meg se jelent, de Montana és Wyoming már megjelent. Nekem is meg lehet venni. Ja, nem. Wyoming még nem. Wyoming szeptember 7-én jön. Montana jelent meg most. Augusztus 4-én. Tehát Montana és Wyoming nincs meg. Megvan Colorado, Idaho, Utah, Washington, Oregon és Új-Mexikó. Meg nyilván Arizona. Az ingyenes volt, nem? Mindegy, meg... Kalifornia, ami szintén ingyenes volt, vagy alapjáték része volt. Szóval most... Legutóbb megvettem újabb két államot, és akkor ezeket egy kicsit így töltök, így futtatni kéne, hát ha valami valami értelme lesz is annak, hogy én ezeket megvettem. De hogy nincs egyszerűen slot, ahol be tudnám rakni. Most a jövő hét már alakul, Viktorra még nem beszéltük konkrétan, de azt mondta, hogy tetszett neki is a tegnapi stream, szóval én most azt mondanám, hogy szerintem lesz ebből jövő hét kedden még egy stream. Vagy hát nem még egy, hanem jövő hét kedden folytatjuk. Tehát a kedd azonatok, ez a fix. Kéne egy Warhammer 3,
stream, kell egy CK3 stream, és kéne egy... shit, nem cseréltem ki a vezetőt, na mindegy. Annyira nem mindegy, de most már nem tudok mit tenni. És akkor van még ilyen, hogy tudjátok, bebeesnek játékok, amiket így bekérek tesztelésre, és néha meg is kapok. Na oda, abból is van most egy nálam, ami borzasztónak néz ki. De vicces lesz valószínűleg a stream alatt. És akkor még nem beszéltünk arról, mi van, hogy jön egy E4 DLC. Mert nem sokára annak is így kéne jönnie. Mi van, hogyha a Victoria jön? Hát igen, too much idő, not much... Vagyis too much játék, not much idő. Vajon benne lesz mind az 50 állam? Az a kérdés, hogy bírja-e a motor? De szerintem az a cél. Nem hiszem, hogy így lenne olyasmi, hogy American Tech Simulator kelet, meg American Tech Simulator nyugat. De most én úgy tudom, hogy az a cél, hogy benne legyen az összes állam, ami valaha elmúlt. Ja, nem az összes. Mondjuk ez érdekes, mert szerintem Alaszkát is bele tudják rakni, meg Hawaii-t is bele tudják rakni. Az mondjuk egy olyan... Meggyilkolták a feleségem, what the aktuális fuck. Ezt terítsük meg, hogy ez ki volt. Bár a Spymaster-on nem kedvel, szóval van egy tippem, hogy ki volt. Szóval... és én is megbetegedtem. Nem hangzik túl jól. Valami gyanús dolog történnek itt. Az egy olyan teljesítmény lenne, hogyha megcsinálnak az American Trick Simulator, és benne lenne az összes 50 állam, mint ami az kb. A Hitman 3 fok, a Hitman trilógia fokat, vagy a Warhammer trilógia, és akkor talán még annál is durvább. I will design an aqueduct, figyelj. Don't let your dreams stay dreams. És építsünk egy aqueductot. Havaj, nem sok kamion megy, azért mehetne. Csak így egy-kettő, na tudod, csak így mutatóba. ...40% az esély, hogy a projekt véget ér. A projekt nem ért véget, de lenyúlták a pénzemet legalább. És megint nincs elég feleségem. És le fog merülni a streamer telefon. Úgyhogy ilyen szempontból persze lehet érvelni, hogy... nem merülne ám le a elgátó. El tudnám venni azt a csajt. Az menő lenne. Úgyis a barátom, úgyis szövetségesek vagyunk. Hát figyelj, kössük össze életünkt. Szóval lehetne érvelni, hogy az nem merülne le. De közben azért azt is figyelembe kell venni, hogy az be van kötve. Szerintem permanensen a gépbe. Az nem vezeték nélküli. Szeptember 27-én jön az új HOI DLC, szóval biztos nem akkor jön a Victoria 3. Ó, az de lár. Sweet Summer Child. Mintha nem láttunk volna olyat, hogy két Paradox DLC, két külön játékhoz egy napon, vagy egy héten jelenik meg. Ez nekik ilyen gyakorlatilag szokásuk. Na, befejeztük a projektet. Elkészült az akvaduktum akkor? Jó, én meggyógyultam. Örülök. Azért lekattintanám azt a kattintást. Hát ő nem. Jó. És úgy vagyok, hogy 60 éves vagyok, és rossz az egészségem. Tehát, hogy igazából én nagyjából végeztem már a dolgokkal. Még ezt a háborút megnyerjük, meg mondom, még jó lett volna elfoglalni ezt, amiközben Kongnak lett a része valahogy ez a terület. Azt még megpróbáltunk elfoglalni. Szerintem megvan rá lehetőség. Irrigation bringing life. Nagyon szívesen elkészül az akvadukt, mindenki boldog.
Hát egy jó király ott segít, ahol tud. Lássuk be. Pozíciók szabadultak fel. Például egy royális építés, építész. Egy Seneschal, ugye ő az, aki növeli a kontrollt, majd János növeli a kontrollt. Meg van itt egy bodyguard is. Nem, personal champion volt az, akit elvesztettem. Ezek is csak ilyen átlagos képességű népek. Nem nagyon sikerül megtalálni azt, hogy ki volt a feleségem gyilkosa. Pedig engem érdekelne, hogy hogy tűnt el nyom nélkül egy feleség. Szóval ez hogy néz neki? Nem tudnám egyben intézni. Kettem itt. 150, 100. Meg Takrur a másik. Ami még szintén az én királyságom. Takrur, igen. Kokkoli megye. Kokkoli! No! Ha. Funny. I am funny. Szia Szellő, mi a helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. Szóval Bimbi, vagy mi, Timbi is kéne. Most háborúzik, nincsenek szövetségesei. Jó. Akkor megyünk azért. Csak hogy teljes legyen a gyűjteményem. És igyekszem nem meghalni közben. Hát 61 vagyok, rossz az egészségem. Szerintem 4 éven belül meghalunk. De közben, tehát a fiamra egy olyan birodalmat hagyok, ami abszolút király. Hol vagy? Itt vagy. 17 éves. Még esetleg egy szövetséget megpróbáltuk neked lezsírozni, csak nagyon öregek a nénik, akik jönnének. Megint meg a Royal Architect. Shit. Jó, ezt majd tudod, megoldod magadnak. Annyi, hogy... esetleg földet adhatnék neki. Hogy elkezdjen így... így termeszteni paradicsomot, meg hasonlókat. Szia Feri, milyen helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. Jó, ez az ostrom megvan. Felmegyünk Bunduba. Á, nem sikerül megtalálni a feleségem gyilkosát. Pedig tényleg nagyon érdekelt volna, ki az, aki meggyilkolta a feleségemet. Ezek a dolgok érdekelni szoktak. Akartok beszélni a trónok harcáról, vagy nem akartok beszélni a trónok harcáról? Ami igazából nem trónok harca, de ezen a ponton már mindegy szerintem. Véget ért a polgárháború? Itt? Uff! Oké, ez gond. Ne, aki az új király lett, annak a világ összes ember a szövetségese. Ez nagyon nem ideális. Na gyere csak ide. Gyere ide. Úgy, 1, 2, 3, 4, most. Fú, megfordult a szél. Azt a rohadt. Egész Nyugat-Afrika ellenem. 7995. Ezért próbálok most fel egy csatát vállalni, hogy szépen csökkentsük le ezeket a számokat. Még nem? Jó, akkor még ne beszéljünk róla, majd beszéljünk róla pénteken, de addig mindenki nézze meg, hogy kibeszélhessük az, a dolgokat. Házi feladat. Na, jön ő is, nem jön ő is, de gyere, Lici. Gyere. Jó lesz, gyere, jó lesz. Ah, goddammit. És én már ott nem tudom őt elkapni, talán ezt el tudnám kapni. Hegynek fel, sajnos. Ez a Drylands az ideális lenne, de na, nem. Talán ott lent. De ez már folyó átkerés, ha minden igaz. Ja.
Kántornál megverjük a törpe ember seregeit, mondd, cuki. Azért van ilyen nagy sapit, hogy nagynak tűnj mi. Ájjaj. Hát ez szomorú. Akárki, drága feleségem. Seriously? Szerintem ez menni fog neked, de persze segítek, de szerintem ez mennie kéne. Nézhetném, hogy a progresszív helyet, de vannak prioritások. Nagyon helyes. Én akkor nem akarok senkit befolyásolni a véleményemmel, azt majd kifejtem pénteken. Annyit sem mondok, hogy jó vagy rossz, jobb vagy rosszabb. Meg amúgy Twitteren elég sokat írtam róla, tehát ott meg tudjátok nézni, hogy esetleg érdekel titeket, hogy mit gondolok. De így, akkor Twittert ajánlom számotokra. Mind a kettőt elkaptuk? Ezt lehetett volna okosabban időzíteni. Főleg, hogy elkezdtük elveszíteni a csatát. Na, talán megfordul. Jó, megfordult. Támadó háború. 7% jött be eddig a csatákból, és enyém a warból. Főváros ott van. Ne! A small seashell nem is elpusztult! God damn it! Azt nem figyeltem, hogy az egy dolog. A napom el van rontva. És a csalódottságom határtalan. Milyen feladatokkal végeztél te? Ja, kontrollnövelés. Várj, most mit terjesztünk? Ezt. Ott lesz egy összecsapás. Hát nem ideális, de szerintem meg tudjuk nyerni. Egy nő vezeti a sereget. Micsoda? Milyen dolog ez? Ja, a Kabui királynő. Ő egy elég csádasszony. Ez kicsit közelebb volt, mint szerettem volna. Szóval, ja, ő méretes. Most én odarakom magamat mellé. Nagy a néni. Remélem belokkol, nem lokkolt be. Akkor majd megyek én. Főleg mert tudta, én leszek előnyben, hogyha nem fut el. Megpróbál elfutni, de nem tud. Én leszek megint csak előnyben. Most így felállá pofozgatjuk az ellenséget. Nagyon jó. Ezt már szeretem, ez már döfi. Nagyon kevés warscore esik le belőle, de azért tök jó. És az a baj, hogy mire az egyiket megverem, a másik recover-öl, szóval mehetek azt is megverni, és nem tudom elkezdeni ezt a fucking ostromot itt. Ó, megvan, elkaptuk a királyt. Azt hittem, miután engem kaptunk el, de nem. Jó! Ez fantasztikus dolog. Farba famatta, még mindig nincs elég pénze, de alakul. Ne add fel a spórolást. Viszont most már ezzel túl sok a főd, úgyhogy ez akár kád, de akár mehetne a fiamnak is. És akkor, ugye nincs megsérülve. Ojaj, wounded. Meg van engedve, hogy feleséget keres magadnak. Jó szórakozást hozzá. Próbálj meg életben maradni, mert egy fiam van, szóval hogyha az nem jön be, akkor lány örökölhet. King of Mali. King of Mali. Igen, akkor János örökölné meg. Aki beteg, és 35 éves. Reltana. Ezek nincsenek kiházasítva. Szerintem ilyen szuper gyors sebességgel kell kezdeni kiházasítani őket. Gánai király, ez például tökéletes lesz egynek. Nem vagyok második Crown Authority, de rossz. Aztán itt vagy te. Te, neked is lehetne egy tök jó szövetség. Ez a Farin Majan of Valatta, ez biztos tök jó. Ad rengeteg presztízset például, az tisztára megéri.
Menjetek haza, mert nem fog segíteni a feleségem háborújában, hanem Kongnak kéne neki menni. Annyira nem sok a szövetséges, csak nem tudom egyben elvenni ezt a két területet. Timbit el kéne venni, és akkor ennyi. És mehetünk is akár... Hát egy kis visszatöltődés azért még megvárok. Plusz... azért növeljük már a menetámzokat. Meg talán lehet egy új is. Ó, kettő új is lehetne. Meg vagyok tisztelve. Nincsen semmi különleges menetármus itt a... ezen a környéken, úgyhogy csak szokásosakkal megyünk. Nekem rá kellett jönnöm, hogy egy hetet várni sok az új részekre, de az sem jó, ha egyszerre jön ki az összes. Ti hogy szeretetek, ha jönnek a részek? Régen nagyon szerettem, mikor egyszerre kijött és lehetett saját tempóban darálni. De... most már nem szeretem. Amikor... azt vettem észre azzal, hogyha egyszerre jön ki az összes rész, hogy van egy óriási buzz körülötte kb. Másfél hétig, és aztán így elhal az egész. Hogyha hetente jön ki, akkor pedig hétről hétre lehet kibeszélni az összes részt, és minden résznek van ideje megérni. És szerintem ez baromi fontos. Úgyhogy én abszolút amellett vagyok, hogy hétről hétre jöjjenek a részek, és amúgy azt se szeretem, hogyha valaki nem nézi meg azonnal. Mármint sajnálom, de azt se szeretem, hogyha valaki bevárja, mert akkor oké, akkor vele nem lehet beszélni. Jó, megnézsz egyben az egészet, oké, emlékszel a második részre, ami történt? Nem. Ok. Akkor mindegy, nem fontos. Szóval, hogy nincsen igazából körülötte diskurzus. Mondjuk ez néha jó. Álmodtam egy nagyszerű kastélyról, de jó. Akkor menjünk megöljük a kongiakat. És akkor megyünk azzal, hogy de jure, Timbi, a kis Timbiért megyünk. 7500 versus 7200. Yes. Honnan van plusz 10000 ember? Ja, a gánai szövetségem. Figyelj, végül is beívhatja a gánai embert. Végül is presztízsem van rá. Meg hát tartok egy feastet, és akkor még több presztízsem lesz. Csak a biztonság kedvéért hívtam be, annyira nem hiszem, hogy rá vagyunk szorulva. Ja, a Kibik is ezt írja, abszolút egyet értek vele, hogy nekem nem jön be ez az egybeledarálásos móka. Nincs ideje megérni a részeknek. Általában, hogyha egybe jön ki, akkor sem szoktam végigmenni rajta, mint a Jani a hegyről. Hanem szépen beosztom napi egy rész. Két naponta egy rész. De még az is gyors szerintem. Szerintem nincs ideje megérni a részeknek. Például a Better Call Saul most úgy jött ki, hogy hetiben jött ki, és tök jó volt. És szerintem megnézem a részt, és akkor felmegyek a Redditre, megnézem, mit írtak róla az emberek, mit beszélgettek róla, és én tök jó. Akkor meg úgy kell lekeresni, hogy oké, ki írt, mit írt, hova... nem szeretem. Ha nem nézem meg egyben, akkor meg szétszpoilereznék. Ez meg a másik, igen. Hogy akkor meg van rajtad egy nyomás is, hogy egyben meg kell nézni, ha nem akarod. Akkor is. Hogyha ezt az egészet akkor lehet csak elkerülni, hogyha megnézed mindig, mikor kijön, egy-két napon belül, és heti bontásban jön ki. Szerintem ez az ideális. Levezetek régi módinak, szerintem ez az ideális. Sok szempontból. Itt mi történik? Meghalt egy riválisom, Bakaoszó. Jó, hát ilyen néven is meghalnék inkább. 63 éves vagyok, rossz az egészségem és öreg vagyok. Az éling erre milyen jó magyar kifejezés? Elhervadunk, vagy mi? Nem, mert az egy másik szó. A withering. Nem tudom, mi lehetne itt a megfejtés. És akkor elvileg nekem már csak ez az egy terület hiányzik, igaz? Hát azt lehet, hogy a fiamra hagyom Tamisónak a behúzását, de így akkor ezzel a két extra területtel meg is van a Malé királyság. Igen. Még egy riválisom meghalt. Ez egyszerűen fantasztikus nap. Sorra hullnak a királyok. Nem. A királyok riválisai. Gyengélkedik? Szerintem az nem jó. A gyengélkedik arra utal, hogy valaki beteg,
és ezért nincs ereje teljében, de az élingnek az a lényege, hogy öreg vagy, ezért nincsen semmire energiád, meg hogy így szépen elfogysz. A csodás magyar nyelv, ahelyett, hogy 197 féle módon lehet káromkodni, inkább ezt az egyet oldanál meg. Átütöttük a falakat, mennyien védik ezt a szaros várat, amit még 10 hónapig kéne ostromolnom? 911-en, na annak nem fogunk neki futni. 15.1 siege, és naponta 67 casualty. Hiányzik nekem még 250. Tehát majdnem... Hát 300. Akkor az 20 napig tartana, minden nap 67 casualty, tehát 650. 1200 casualty, az mondjuk nem rossz. Simán tartható. De ez a 8 napos siege eventek, ezek amúgy elég királyok. Hol az ellenséges sereg? Ja. Értem. Mindent is értek. Na, meg kell néznem, hogy kijött a tegnapi streamnek rendesen a... Aminek ki kell jönnie. Mert most összeszerveztük Viktorral a dolgot. Képzeljétek el. Egyszerre jön ki nála és nálam a tegnapi streamnek a vodja. A Secret Exposed? Straight to jail, ahogy régen mondani szokás volt felénk. Ó, nagyszerű. Ah. Működik, mint a karikacsapás. Jó, hát tamboz nincs az enyémben, de... Lehet, hogy csak ez nálam jelenik meg rosszul. Mármint... Nem az, hogy nem csináltam külön tambot, és nem az, hogy Ákos nem csinált külön tambot, hanem hogy úgy jelenik meg a tamb, mint amikor nincs tamb. Szóval that's that. Mennyire chill amúgy itt lent lenni? Valaki meghalt. Betpa meghalt. És akkor most így Mizu er ezen a környéken. Betpának a vezetője. Ő, aki nem az ő lánya. Oké, hova került a te magvad? Neked, aki tőled örökölt. Ja de? De. Ja, mert férfit néztem, oké. Okay. Szóval ő, Alpra, az, akit ki kell ide pakolni, és akkor ő amúgy úgy halt meg, hogy belehalt a sérüléseibe, as you should. Ki a többiek rendben vannak szerintem. Itt elvesztette a távoli területeit, Kyriakos, a második Kyriakos, de amúgy oké is. Árjétse... Ribma nagyon csúnya ember, de nagyszerűen vezeti a királyt. Nagy volt ez a királyság létrehozása ott. Ez nagy ötlet volt. Mostanában nem jönnek ki a tambok. Félig koncepcionális egyébként. Ákosnak sokszor nem volt ideje tambot csinálni, és úgy voltam vele, hogy tudjátok mit? Menjen ki így. Kit érdekel? Nem érzem azt, hogy annyira sokat hozzátenne. Bármi ez is, hogy szép a thumb a második csatornán, tehát a VOD csatornán úgy gondolom, hogy nem kell feltétlenül szépnek lennie. Ott csinálunk ilyen gonzó thumbokat is, kész. Jöjjön Ringet, csak idős karakterén írja ki, vagy fiatalon és a betem vagy a mindenféle nyavaja. Csak idősnél. Azt csak idősnél írja ki. Tehát hogyha mondjuk várja, keresünk egy 54 éves, és akkor oké, fine, de amúgy én is fine vagyok. Nem, én poor vagyok. Keresünk valakit. Aki poor. Fine. Ah, poor. Jó, de te öreg is vagy. Ailing, igen. Általában, hogyha nekik poor az egészségük, akkor az... nem is tudom, hogy használja ezt a kifejezést, hogy poor. Hogyha valamiben meg van sérülve. Szóval 62 évesen nem írja ki, hogy poor, hogy ailing. Poor és ailing. Hát ez a kettő kéz a kézben megy. Jó, ez igen, tehát poor az ailing egyszerre. Ez is ailing.
Érdekes, mert azt írja, hogy poor az egészsége, és azt is írja, hogy egy ailing. De hogy közben neki vannak problémái. De ő nem öreg, 39 éves. Hát akkor lehet, hogy azt jelenti, hogy gyengélkedik. ...49% a háború, és itt a bizonyíték. Még konyan a bar, mert leostromoljuk, aztán utána azt szerintem... Hát még lehet, hogy csata hiányozni fog, de aztán mehetünk. Vagy kezdjük a csatával? Kezdjük a csatával, mert éheznek az emberei. Mondjuk az enyémek is nem sokára. De ő, az övé nagyon. Megint kicsit el van tolódva a kamerakép. De szerintem csak ennél a beállásnál, nem? Többinél nincs. Azt mondja, hogy nem fogjuk megnyerni. Hát azt meglátjuk, tesó. Egyelőre nagyon is nyerjük. És még jön az erősítés. Kulturális összecsapás. Kultúrák összecsapása. Irrelevánsak a parasztok. Ó, ilyeneket nem mondunk a parasztoknak. Local tradition respected, az már inkább. Úgyse nagyon ragaszkodom én ez a kulturális dologhoz. A Dudebro bekérte magát 17 évesen a tanácsba. Fogadjuk, hogy te vagy a fia annak, aki... Ja, annak, aki kikérte a Council Rights-ot. Tessék. Változtassunk ezen a dolgom. És ráadásul ugye átvettem az ostromot tőle. Ő megy oda ostromolni, az jó. Mert akkor legalább elkezdi. Csak maradjon is ott. Átküldök valakit oda. A Bush Hunter-öket átküldöm. Tényleg maradtak Bush Hunter-je, már is jött. Fuck. Szóval maradtak Bush Hunter-jei még az előző kultúrából. Vagy nem? De igen. Ezek Bush Hunter-ök. Jó, és akkor oda az ostrom. 84%. Még ezt nagyon gyorsan megnyerjük. 65 vagyok. Ez még legyen meg, és akkor én boldogan fogok meghalni. John Doe-nak köszönöm a bekövetést, milyen érzed, tök jó, hogy itt vagy. És Bendének is, szia, mi újság. Ott éjszakon meg rédelnek, hát... God damn it! Lemaradtam valamiről? Lemaradtam egy raidről? Vagy ezek botok? Ja, ezek valószínűleg botok lesznek. Sziasztok, kedves botok! Jaj, de jó. Igen, némítom. Most minden ilyesmi kirez kapcsolva, tehát hogy ne iratkozzatok fel, meg hasonlók. Ahogy a hang az nem némul el. Hát ez remek. Mit tehetek annak érdekében, hogy hang se legyen? Mire jók a botok? Ezt múltkor... múltkor beszélték, várjátok, megpróbálok... Próbálom kikapcsolni a hangot. Szóval ezt múltkor beszélték pont a... Na, te nem vége? Nem, nincs vége. Mert hogy láttam egy ilyet, nem tudom, egy hete volt egy ilyen, hogy Shirin is írta meg, talán Viktor is, hogy ilyen botok találtak meg őket. Az a lényeg, hogy vesz valamelyik faszkalap, aki nem tud magától építeni közösséget, vesz 5000 botot, azt mondjuk nagyon sok, de vett egyik, hogy vesz 5000 botot, és ilyenkor, hogy ezek a botok ne legyenek gyanúsak,
elkezdik, de nem jut ezen, mert a kurva gyanús egyébként. Szóval, a Redbox... ez a követés... Follow. Follow. Na most nézzük meg. 35%-on lehúztam nullára. Jó. Oké. Okay. Szóval ezek a botok elkezdenek bekövetni egy csomó másik embert is, hogy, hogy ne legyen gyanús, hogy ők csak ezt egy követik, szóval... Szóval most ilyenkor így rászabadulnak. De úgy látom, hogy véget ért. Yagi Twitch 2021 volt az utolsó. És ez azért remek, mert ez most attól függetlenül fog menni ez az alert egy jó darabig. Nem lehet újraindítani szerintem. Szia Turul Nemzet, mi a helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. És remélem, hogy ez nem fog bezavarni most a szavazásba. Mert hogy meghaltunk. Nagyon örülök, hogy ezt elrabolta tőlem ezt a pillanatot, ez a sok szopó bot. De ja, meghaltunk. És ezért most karaktert kell váltani. Sajnos nem sikerült megnyerni ezt a háborút, ez most már rámarad a fiamra, hogy megnyerje nekünk. Ki is rakom ide őt. És hát sok szerencsét, ugye területet nem veszített, sőt semmit nem veszített, annyi, hogy túl sok a domain holdingja. Mert 11 és neki csak 6 lehetséges, ez elég szomorú. Na de, akkor visszatérünk Observer módba, és akkor, srácok, eljött az, amire mindannyian nagyon vártatok. Dobunk 3-at. Szabályok. Nem lehet, most jelenleg az egyetlen, ami ilyen no-go, az a kelet-afrikai, nyugat-afrikai régió. És nem lehet grófnál magasabb szintű. Ez nem azt jelenti, hogy csak egy területe lehet, azt jelenti, hogy nem lehet meg a hercegi címe, vagy királyi címe, vagy császári címe. Nagyban takarítottam a kódiszobát, amiben beköltözök, leugrottam a boltba, és akkor láttam meg, hogy már megy a stream. De azt mondják, hogy most itt vagy. Egy órája megy kb. Képzeld, Manu, én is láttam egyszer egy ilyet. Van egy nagyon fura srác, nem tudom, streamel-e még, vagy próbálkozik-e még, de nem akarom nevén nevezni. És... ez kicsit gyanús volt, hogy nulla meg két ember néző streamjeit, de van 5000 követője. De hogy így, tehát 5012 követője volt, jól emlékszem. Tehát gyakorlatilag így pontosan lehet látni, hogy 12 ember követte, és az 5000-et meg megvette magának. Szóval, ja. Oké, készen álltok az elsőnek a reveal-jére? Let's a go! Az első random karakter... Hauran Sheik. Ő egy Sheik, aki mit se Sheik. Oké. Okay. Közvetlenül a Razzakit birodalom, az arab birodalomnak az egyik vazallusa. És úgy hívják, hogy Jakub. Ó, oh, hogy úgy Jakub. Értem. Szóval, az első Jakub egy 39 éves Sheik, aki nagy bőkezű, istenfélő és visszavonultan él ő. GK, ezt tudod ezeket esetleg írni? Tehát azt kéne felírni, hogy Jakub és zárójel Közel-Kelet. Szerintem ez kifér. A Jakub úgy kéne, hogy Y-nal, meg Q-val, meg apostrofa, de szerintem látod a lényeget. Köszönöm szépen. Szóval Jakub az első, vele Asharik lennénk, ami ugyanaz a vallás, mint amivel most a Let's Play sorozat megy. A kultúra pedig Mashriki. Mit keresed én Mashriki? Azok nem jóval messzebb laknak? Sáj inkább félénk, de igen, inkább félénk. Oké, az egyik fény az ki is aludt. Jött még egy csomó új követő. Nagyon remélem, hogy ezek az új követők, ezek nem fognak nem fogják az én csatornámat is befleggelni, mert az nagyon jó lenne. Azt egyszerűen imádnám. Oké... Hát ez Jeruzsálem környék, az egészen biztos, és hát ugye egy óriási célkeszen a homlokunkon a pápa előtt, szóval... Ja. Ja, itt másrikiek élnek, akkor azért van itt a másriki. Magrebivet kevertem össze. Oké. Okay. Következő. Random karakter number two! Egy európai.
aki egy burgundiai vazalus, Folk, Foai Folk, neki két földje is van, és közvetlenül a burgundiai király alá tartozik. 37 éves, visszafogott, pénz szerető. Itt valamiért nem lehet rá, viszont az egeret meghal a játék. Ez a greedy, igaz? És a cinikus. Cinikus? Ez a cinikus. Ő kulturálisan úgymond francia, és egyébként katolikus. Szóval Fulco Nyugat-Európából. A krumpli király az alusa. Burgundia letartozik. Nagyon fura a burgundia alakja. És amúgy hazudtam, mert igazából Languedoc alá tartozik, egy 10 éves kisrác alá. 37 éves Fulco, és van egy fia is, Justis. Justis csinált egy fiút. Mi az, hogy pénzt szerette? Van, aki utálja a pénzt? I guess. A greedy-t próbálom lefordítani, de nem olyan egyszerű. Biztos, hogy van rá egy jó fordítás. Fösvény? Nem a fösvény. Na azt írjad be akkor, hogy mi a Velociraptor, hát írjad be, mi a greedy. Építőjelekű kritikát kell adni. Fukar, kapzsi. Várjatok át, mi gondolom. Fukar. Nem fukar. Kapzsi. A kapzsi jó. A fukar az a baj, hogy a fukar az, aki nem ad, nem költ semmire. De az nem azt jelenti, hogy kapzsi is. Tehát fukar az mondjuk én vagyok, kapzsi az meg bárki, aki fideszes. Jó, kapzsi. Totál el fogom felejteni legközelebbre, de igyekszem nem. Oké, sikerült megint visszakapcsolni a fényt. A bőkező az az ellentéte, az a generous. Oké, és a harmadik karakter pedig... Pecsenyeg. Egy kazár vazallus, mehetnénk gyerekek az Árpádok alá. Hát már mint ilyen vises Árpádok alá. De a Kaspi sztyeppének aki egy Árpád, második papacsin, vagy ki a tököm, neki lennénk a vazallusai, nem vazallusai, hanem alfőnökei, altörzs főnökei, a Balgornak hívják, 57 éves, és régi tátusista, kazár ember ő egyébként. Fico, teljesen véletlenszerűen önkényes, nem önkényes. Pedig próbálom ezeket megegyezni, de már nehéz ilyen korban, hogy mi a Fico, amikor mindig más. De az nem az arbitrary. Kiszámíthatatlan mondjuk a Fickle. Mi a különbség a Fickle meg az arbitrary között? Anyway, szadista és arrogáns, azt hiszem. Oh, hogy ez Duke. Fuck me. Akkor ez mégsem. Vissza! Vissza az egész! Fickle vagy Einhorn, azaz. Szóval vissza az egész, nem játszol sajnos Balgor. Pedig hát majdnem sikerült. De majdnem. Oké, ez egy K Európa, ez is Duchess, még egyszer nem Versát. 99%-a nyert van, hát legalább kétharmaddal. Oké. Becsatlakozhatnánk Pannonia királyságába. Egy ortodox bolgár, 19 éves lánnyal. Rainának hívják, és Dorohojnak a herceg grófnője ő. Szadista, ambiciózus és arrogáns. Az első kettőn 37-39 éves körül van, a mostani pedig 19 éves, és Moldovában vagyunk, de egyébként nem, mert Pannonia legszélső kis területén lennénk. De ez a Pannonia nem az a Pannonia,
mert egy bolgár, ez egy bolgárok által összegründolt Pannónia, tehát egy bolgár ortodox Pannónia, mert a magyarok ugye maradtak etel közben, sőt, most már a sztyeppéken, a kaszpi sztyeppéken legelnek, szóval ez egy ilyen brightest timeline, és itt lennénk mi Dorohojban egy 19 éves csajszi. Mehetapol, tehát akkor még egyszer a három lehetőség, amiről most már szavazhattok is, ha minden igaz. Az egyik az itt, egy csóka, ő, Jakub, a Haurani Jakub Sheik, a 39 éves, a másik Burgundián belül, Bézié és Foá ura, tehát Foá és Bézié grófja, Folke, vagy Folkember, ő 37 éves, és a 19 éves dorohoi lány, Raina. Három percetek van szavazni ezekre a dolgokra itt. Szia, Satasmes, milyen helyzet, tök jó, hogy itt vagy. Bolgár Rihanna. És közben beszéljük meg, hogy mi várható még a héten. Hát még egy stream lesz, ez pedig pénteken lesz. Dinosaur Fossil Hunter, és még mindig, ó nem, 9 perc elfogytak a követők. Erre most bekövetett még valaki. Ha valaki úgy követ be, hogy nem egy bot, akkor írja már be, hogy hello. Például Maflacs. Maflacsnak a neve nekem azt mondja, hogy ő egy honest to god ember. Szia Maflacs, mi ezért tök jó, hogy itt vagy? Na, tessék. Kb. 50 bot után jött egy igazi új követő. Írjon, aki nem bot. Ne írjon, aki bot. Igen, az az előnye egyébként tényleg annak, hogyha most az öreget szavazzátok meg, tehát nem a csajszit, hogy akkor hamar lesz újra váltás például. De a csajjal is lehet, hogy hamar lesz, csak nem valószínű. Okay, anyway, szóval pénteken fogunk Dinosaur Fossil Hunter-t játszani, ez egy ilyen szimulátor típusú játék, mint a Gas Station Simulator, meg hasonlók, ilyen Job Simulator játék. Dinoszauruszokkal, oda megyünk a terepjárónkkal a dinoszaurusz mezőre, köveket törünk, amíg nem találunk fosszíliákat, és aztán utána a fosszíliákat hazavisszük, és megtisztítjuk. Olyan unalmas lesz, már most mondom nektek, de ez lesz az életünk. És ez azért fontos, mert ki tudjuk beszélni például a Trónok Harca 2-t. Azt nézem, itt van egy háború. Rajnában van egy háború. Tehát az ostrom alatt van konkrétan az egyetlen földünk. Ez akár még izgalmas is lehet. De egy bot is be tud írni egy hellót. Kappa. Ó, elment a fény. Ez igaz. Szívek idő, hogy legalább valami izgalmas történjen. Dinosaurus mező? Igen. Field of Dinosaurs. Nem, mint a Field of Gold, csak tök más. Nem élnek el róla mondjuk Sting. Ez egy ilyen nagyon fontos különbség. Gyurci 100 bitet bele tolt, ami egy szavazat. De így is, vagy pont ennek ellenére nyert a rajnai csaj. Hát ez... To the surprise of no one. Jó, szerintem visszakapcsoltam amúgy az értesítést. Meg az értesítés hangját is. Szerintem elmúlt a veszély. 35 volt ez. Olyan nincs, akkor 36. Így. Jó. Ha van itt olyan, aki néző, de nem követő, akkor tegye már meg, hogy bekövet most engem. Utána ki követhet. De szeretnék tesztelni valamit. De fel is lehet iratkozni. Ja, srácok, vicc nélkül. Ha itt vagytok, és tetszik a műsor, és szeretnétek, hogy több ilyen legyen, és maradt még így a hó végére egy kis pénzetek, amit nem tudtok hova rakni, akkor fontoljátok meg a feliratkozást, emótákat lehet kapni, meg nagyon jó dolgokat is egyébként ezeken túl. Most PT-korát bekövetett, és nem jött hozzá értesítés. Azért köszönöm, hogy megpróbáltad.
Oké, okay, habag. Oké, okay, habag, habagnál már érzékelte. Szóval, ja, hogyha van keretek, akkor egy csírt dobjatok így a szegény Balázsnak, aki gyűjti a pénzt lóvéra, meg lehet feliratkozni is, mert vannak emóták, ilyenek, mint amit Laci is használ, ez a 10x10, hát ez milyen menő, meg csomó vombatos egyéb emóta. Most viszont visszatérünk a játékba, Countess Rhynov, Dorohoy, és megnézzük, hogy mi a helyzet itt ezen a területen. Hát, kérem szépen. Szia Lucifer, mi a helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. Oké, okay, már nincs ostrom alatt, pedig azt mondta. Zajlik itt egy háború, egy Liberty War, amit Pannonia csak besegít neki. Oké. Okay. Tehát akkor itt vagyok én. Én vagyok Rajna. Apám volt Kresimir, 21 évesen halt... Bármi? Ja, igen, oké. Okay. Szóval apám 21 évesen halt meg, és én pedig átvettem a tőle a címet... 88-ban, tehát azért 10x éve. Vagy te mikor haltál meg? Father and cousin. Szóval ő az apám és az unokatestvérem is. Just Moldova things. 85-ben születtem, tehát 3 évesen vettem át tőle a grófi címet. Oké. Okay. Gondolom neki köszönhetem a... Ezt a father-cousin dolognak köszönhetem a pikkes pofámat. Szadista vagyok, ambiciózus és arrogáns, ezt már megbeszéltük. Flamboyant trickster, tehát kettes szintű intriges ember vagyok. Profilogate, ami azt hiszem egy stress mechanism. A rekis. Szeretek elmenni a bordélyházba. És Skelly. Nincsen férjem, nincsen gyerekem. Az utódom a testvérem, Cvetta. Azért csak ránéznék erre a családfára. Egy legacy-nk van, Vibrant Court. Hát, az aztán Vibrant van, vagy 4 ember nálam. És mindenki halálosan gyűlöl. But why? Orthodox is evil. Na van, akkor mindegy is. Szóval nézzünk erre a családfára, hogy itt mi zajlik. Aha. Tehát az történt, hogy apám mi van az anyámmal? Ah, itt az anyám. Az anyámnak az unoköccse az apám. Fantasztikus. Ez így should be. Nincs fiú tesóm. Sziasztok, hogy ez tök jó, hogy itt vagy. Ha House of Dragons Society-nek beszélnek, hogy játék vissza péntek este 6-kor, mert akkor fogunk beszélni róla. Oké, okay, ennyit rólam és a fantasztikus családomról. Él egy nagyanyám, Bogna, 56 éves, és él egy anyám, Elisaveta, ő 48 éves. Oké. Okay. Van 149 forintom, egyes szintű a Prestige-em és 41-es, tehát Level of Devotion-em is egyes szintű. Én a ez alatti, tehát a Disgraced, meg a Ungodful, vagy micsodát, Sinnert, azokat én minusz egyes szintnek veszem. 5-5-6-15-6-10 a számaim. Ortodoxok vagyunk, ami azt jelenti, hogy nagyon hiszünk a Communion-ban. A monaszticisták vagyunk, és a pentarkiban. Plusz egy yearly fervor. Ez meaning lesz. Viszont kapunk additional bónuszokat, hogy esetleg elvándorolunk a messzi helyekre. Alrighty. Nem nézik jó szemmel az azonos neműek kapcsolatát, és bűnnek, és a férfi házasságtörést, bűnnek számít a deviancia, női házasságtörés és a boszorkányság. Csak a közeli rokonokat nem szabad megölni. Oké? Okay. Cool, itt így jól hangzik. A szent helyek közül egyedül Konstantinápoly van nálunk. Ok, tehát ezt kell tudni a vallásról. A kultúrában bolgárok vagyunk. Jó messzire amúgy, tehát ugye miért is vagyok bolgár? Ja, mert itt bolgárok uralkodnak, de avarok az emberek. Oké, okay, szóval bolgár vagyok, én is. Szabolcs ilyen. What the fuck? What the fuck, ez a Szabolcs ilyen kultúra?
Ez egy szerb horvát kultúra, Szabolcs ilyen. Jó, mint tirpák. Nem, mert a tirpáknak az alapja az... Német? Nem, szlovák. A tirpák alapja a szlovák, azt hiszem. Majdnem Targaryen, csak sárkány, hogy te vagy pikkés. Én értem, hogy miért külön kultúra Szabolcs ilyen. Akárcsak a Miskolc ilyen. Szlovák, szlovák. Szóval azért nem lehetünk... Hogyha most a szerb-horvátok letelepednek Szabolcsba, az a Szabolcs ilyen. Hogyha szlovákok telepednek le, akkor az a... Hát nyilván nem, de akkor azt én úgy nevezném el, hogy tirpák. Nem tudom, mit keresnek ott fent amúgy a horvátok, tehát alapból mi bolgárok vagyunk, miközben itt a földiek, tehát a sima parasztok azok meg avarok, szóval ez remek. az van, hogy szlávul beszélünk, van egy uralkodó kaszt. Tök jó, ha nem. Stand and fight, azaz jól tudunk védekezni. Conny raids, azaz... Konnikat felvehetünk, viszont rosszabbul ostromlunk. Merciful blindings. Rulers can blind prisoners. Megvakítathatunk embereket a börtönben. Ó, tetszik ez a kultúra. Using the blind interaction criminal with the banishment reason or execution reason grants piety. Szóval, ha valakit nem kivégzünk, hanem megvakítatunk, akkor kapunk érte piétát. Zseni. És az S2 diplomas pedig 4 év múlva fog élni. Tök jó. És akkor ez azt jelenti, hogy tudunk szövetséget kötni? Nem. Nem, de tanulhatunk nyelveket. És Priezda király a főnök ennek az egésznek. Oké. Okay. Van-e fölöttem valaki? Fölöttem van az erdélyi Kozma gróf herceg. És felette van Bernardin király, Pannonia királya. Én pont itt a csücsökben vagyok, tehát itt van Bulgária is a közelemben, meg Galicia-Volinea is. Mellettem Szukkeva van, akinek tök jó szövetséges rendszere van. Tehát ki tud állítani 2600-2700 katonát. Nekem 800 katonám van összesen, de még nincs férjem. Növelem éppen itt a developmentet. A development jelenleg 9-es. Szomszédban szintén 9-es. Minusz 14-re kedvelnek. Itt orosz az emberek kultúrája. Ojaj, ebből lehetnek gondok. Ha elkészült a development növelés, akkor szerintem át fogjuk küldeni oda az ember, hogy így ezen változtassunk már. Viszont ki van építve legalább a környék. Van egy fa barak, van egy... Hound pen, van egy felpasture és egy simple earthwork. Ezek mind hasznosak egyébként. Be lehet modolni a kínzások hangját, ha érdekel, Manu. Alrighty. Választhatok lifestyle-t. Igen. Legyen egy fertility, mert én úgy érzem, hogy arra most szükség lesz mostanában. És egy pontot is ki tudok osztani. Ami pedig... Hát legyen az is a fertility, én szeretném teleszülni ezt az országot. Ez viszont kell egy férj. A legjobb, amit szerezhetek, az egy 3 éves vagy egy 0 éves, 200 ember tud hozni, 200 leventét. Vagy itt van ez az ember, ő vazallusom, elvehetem a vazallusomat. Schumann... 113-at tud hozni, hát legalább az egy felnőtt ember, az másképp is Spindly. De most nekem Hildebrand Kurkuasz tűnik a legjobb betnek. Az más kérdés, hogy ez aztán nem fog megvédeni semmitől. Oké... Okay. Mi a helyzet a tanácsomban? 8-8-16-5. Stuart helyett, hát sokkal jobb nem lenne Spymaster helyett, ahelyett lenne sokkal jobb. 18-as. És mit csináltok ti?
Rakjunk egy klémet Hotinra, bár sok jelentősége szerintem nincs. Úgyse fogunk tudni semmit csinálni kb. Itt mindenképpen Foreign Affair, ez egyelőre Increased Development, még 4 hónapig. És van egy Marshall is, ami Train Commandet csinál. Inkább szervezd a sereget. A Spymaster-ön pedig, neki muszáj itt keresni valami titkokat a főnökékre, mert ez így nem lesz jó. Azt nézem, hogy nem lehet-e nekem egy udvari törpém, vagy azt nem elérhető az a munkapont. Mert van egy törpe, szóval értitek. Nem, sajnos nem. Tényleg Targaryen ott a tanácsban a törpe. Lol. Hát jó, indítsuk el. Szerintem amúgy nagyon nagy esély van rá, hogy ez a dude hadat üzen nekem fél nap alatt. És elveszi a földemet, és game over. Na, hogyan ünnepeljük meg a szerelmünket? Tehát nyilvánvalóan pénzt kérünk az emberektől. Menj a szonytánc, ezt úgy hívják felénk. A hadseregemre kéne még ránézni, hogy az hogy néz ki. Van 371 levi, és a Man at Arms-ból egy darab Armored Footman, nem rossz. Egy darab Light Footman és egy darab Onager. Nem, 4 darab Light Footman és egy darab Onager. Ezek viszonylag jók. Várható itt mostanában, hát várható itt a 64 éves királyát fogja adni a hatalmát 43 éves fiának, tehát igazából minden átmegy. Wow, ez gyors volt, azonnal pregnant lettem. Írt nekem egy verset a Bodrogi Bertalan. A gróf. Gróf Bodrogi Bertalan. Te miért vagy Bertalan? Szili Bertalan, hát nem is vagy magyar. A horvátok jó elfolytak itt egyébként. Szépen felosztották a Kárpát-medencét, na mindegy. És Bulgáriában, tehát a királyi cím nem fog szétesni, de rengeteg fiú között fog szétesni. Tehát konkrétan csak fia van. Van 10 gyereke. Vojnomir 1, Balin 2, Drislav 3, Kozma 4, Tomislav 5, Priezda 6, Julianos 7, Alexandros 8, Alexi 9, Arsenios 10, ennek a dúdnak 10 fia született. Mi a vihar? Te jó ég! Zsinórban 10 fiú, can you imagine? Akkor menjünk a második helyzetre a szavazásból. Ez nem így működik. Megtudtam, hogy Mayor Budimirnak szeretője van. What? This is useless, de azért éljen. Még egy is megvan a fozi csapat. Hát ugye végül is megvan. Apuval. Jó, ne elszészak, de amúgy for real. Akkor ezt átrakjuk arra, hogy kulturálisan változtassuk meg, hogy ne oroszok legyenek. 14 év, hát értem én. Mert törpe vagy, de emellett buta is. Noontime sun. Magasan fenn van az égen a nap, csak nem dél van, és elég meleg van odakint. Éppen kint voltam, és intéztem a dolgomért, mikor egyszer csak így kicsit kótyagosnak kezdtem érezni a fejemet. Ez a háttérből? Ez Skyrim? Ez Skyrim, igaz? Ez a háttérkép. Visszatérek a házba, egy kicsit lehet, hogy fájni fog a fejem, vagy be kell fejeznem a munkámat, nagyon fájni fog a fejemet. Próbáld meg elkerülni a fejfájás, mert az olyan dolog, amit én szeretnék elkerülni, és úgy látszik, sikerült is. Magerős. A Hrabár dinasztiát mindenki ismeri. Dudeido! Insignificant. Hát én is így gondoltam. Az a második, hát ez a harmadik szint, mert itt nincsen negatív szint. Amúgy 21-en élnek a házamból, vagy a házamban, abból van egy gróf még. Ja, hogy rokon? A Szukkelvában az ember? Meg van
A Lízsem is rokon. Hogy rokonom ő? Nem derül ki. De valahogy rokonom. Egy dinasztiába tartozunk. Martial Recrimation. Férjemnek nem tetszik a Court Physicianöm és lovagom. Nem érdekel. Marad. Tudod milyen nehéz Court Physician találni ennyi pénzből? Arsenios elintézi. És már is van egy utódom. Egy kisfiú. És a kisfiúnak ti adtok nevet, vagyis adtatok. Lássuk mennyire volt szerencsés a névadás. Sandokan. Ez még egy indiai név volt, jól emlékszem. De akkor megvan a trónörökös, hát ez igazából gyors volt. Most csak életben kell maradni, amíg felnő. Tehát te hogy jössz ez az egész? Ez nem derül ki, igaz? Ognenhrabár. Ognenhrabár... Azt nem hiszem, hogy benne van az én családfámban. Pedig benne kéne, mert ő még eredeti hrabár volt. Ognen. Hol van Ognen? Sehol. Hát jó, akkor csak fogadjuk el, hogy egy család. Mindannyian egy nagy család vagyunk, de ők aztán tényleg. Lassan érik a Masha Mantának a halála. Hát ő nagyon sokat nem csinált, talán itt észak felé picit terjeszkedett. Szóval, de megőrizte anyjának az örökségét. Anyjának? Nagyanyjának? Nagyanyának az örökségét. Witchcraft. Count Jerneslu egy witch. Székelyföldi Dudebro egy witch. Na most őt meg tudom blackmailelni. Hiába veszed fel a sícsákorát, hogy meg blackmailelek. És most létrehoznék a főnök ellen egy felkelésszerűséget, vagy egy frakciót. Mondjuk egy Liberty Faction-t. Nem tudom, ennek van értelme. Tudjuk, milyen szinten vagy? Van a főnök. Hármas szinten, hát akkor let's go. Tehát létrehozunk egy Liberty Faction-t, akkor rá tudjuk kényszeríteni, hogy ő csatlakozzon. Ezzel sokkal bejebb nem vagyunk. 31%, Jesus. Igen, Matriban házasodtam. Én mindig elfelejtek rá figyelni. Szad is vagyok, úgyhogy nem fogadhatom be ezt a családot. Szóval mindig elfelejtek rá figyelni, de most már egy ideje már a játék figyel rá helyetted. Tehát azt mondja, hogy automatikusan, ha női uralkodóval vagy, vagy trónörökös, vagy ilyesmi, akkor akkor automatikusan Matrit bejelöl, hogy abban házasodjanak, és akkor mondja, hogy a hrabár vagyok, és a fiam is hrabár, aki Sandokan szaladja Fingud. Mármint egy aranybevételem van. Kultúránk mit tud? Így vallásilag, nem, innovációilag. Hát, amúgy sok mindent, főleg afrikaiakhoz képest. Akkor egy klémet közben itt, hát az jó lesz. Bailiff, oké. Household Soldier, Arch Saddle, Horseshoe, Hereditary Rule, Royal Prerogative, Coinage. Ha a Royal Prerogative aktív, akkor elvileg abszolútba fel tudunk menni, nem? Azt mondja nekem a bishopom, hogy hagyjam ott a Liberty Faction-t. Nem. Nem hagyom ott. Ezt az én alapítottam, és nagyon büszke vagyok rá. Amúgy van erre igényem, csak hadseregem nincs, ami ezt az igényt segítene presszálni. Amúgy az, hogy egy ilyen szoros területből összejön 888 katona, az szerintem elég erős. Ez egy tök jó dolog, hogyha nem lennék körülbelül még erősebbekkel. De várjatok, én egy Intrigue Jude vagyok. Nem tudom megölni őt. Expose a secret. Nincs secret-öm. Miért van ez itt lehetőségnek?
20 a 35-höz. Amúgy váltani kéne fókuszt. Nem tudom, mikor tudok fókuszt váltani. 1110, tehát 4 év múlva. Mert ugye most már van egy gyerek. Persze jó lenne még több. Például a házasságok miatt. Csak még jobb lenne, hogyha tudnánk így ilyeneket beadni. Hogy így leszúrni dolgokat, meg embereket. Vivida Szegapulosz, ez adni nekem 311 embert. Wow. Túl bőkezű vagy velem, Vivida. Szerintem az kéne, hogy... hogy végig kéne szurkálni mindenkit, akit látunk. És ez... Dark Insight, Dreadful. Melyik ad... ez a Schemer, igaz? Ez kell nekem. Fabricate Hook. Várjál, akkor most visszaküldöm az embert. Purchase a torture rack. Oh, the torture. What? Nothing quite matches a symphony of screams I elicit from the people in my dungeons. And the torture rack would make the perfect instrument. Hát csábító egyébként a lehetőség. De nem ezért jöttem. Azért jöttem, hogy... Totál emlékszem. Nem emlékszem. Tudom, meg akartam ölni őt. Mert ha ő meghalna, neki van két fia. De az mind egy kézben összpontosul, vagy legalábbis maga az erdélyi hercegség az egy kézben maradna. Az összes többi menne szét. De erre a dúdra tudok valami titkot. Hogy ő egy boszorkány. Kérhetek tőle valamit, hogyha ő lenne a főnök. Akkor ők már meg aput. Miért lett ez 95 a 95-höz hirtelen? Na mindegy, öljük meg. Az a biztos. És akkor Sava csatlakozott. Automatikusan. 3 évig tart. Azért azt én picit begyorsítanám, de hát a világ összes pénze rámenne. Várj, rád van egy húkom, hogy szeretőd van, akkor most én jól blackmail-ellek. Oké, és akkor most mondhatom, hogy üze húk. Oh, fuck off, hogy minusz 10. Remek. Van egy húkom, és nem tudom használni gyakorlatilag. Szeret már ez az ember? Ez. Hát ez nagyon messze van még tőle, hogy szeressen. Akkor viszont az lesz, hogy várunk, hogy összejön a terv. Nem, a húk nem teszi olcsóbbá a bribe-ot. A bribe-ot is mellé beadhatnám, és akkor ugye... Csak akkor mi értelme? Tehát a bribe-ból alapból jött volna. Amúgy is. Hogy van a Vizsamalia? Befejezte a háborúját? Befejezte a háborúját, befejezte az apja háborúját, megszerezte Timbit. És akkor a földek, amiket megtartott, azok ezek voltak. Ezt jól tette, ez egy bölcs dolog volt. Közben Count Sava már nem agent. Valami történt. Úgyhogy most már 8 évig tart. Hát ez nem lesz meg egy hamar. Szerintem ez a legnehezebb kezdés az eddigiek közül. Voltak könnye... Ó, közben új király van. Itt. Szóval voltak... Szintén voltak nehéz kezdések, meg voltak olyanok, amik nem voltak ennyire nehezek, és nem is tudtunk belőle sok mindent kihozni. Mint itt ezeken a részeken, Alpra, meg Betpa. De ott legalább el tudtunk indulni. Most...
Lebuktunk. Mely nekem van szeretőm? Vasilko lehetne a szeretőm. A marsallom és a lovagom. Ugye nem rokonom? Jó, nem. Vagy megpróbáljuk összehozni ezt hármasra. A szavával. I become lovers with both of them. Az a baj, hogy... Én rekis vagyok. De az csak erre csökkenti a stresszt. Szóval felteszem, ez nem egy rekis opció. Úgyhogy próbáljuk meg azt, hogy... Visszavonulunk egy privátabb helyre. 60% az esélyt sikerül. Nem. Már elromlott a kedvünk. Már nem akarunk zegzelni. Mikor fog Vigyel külföldre menekülni az adóhatóság elől? Kiváló kérdés. Majd rajta tartjuk a szemünket. Az a baj, hogy ez nagyon tutira sikerülne ez a gyilkosság. De nagyon sokáig tart. Úgy meg nem tudom, mennyivel vagyok előrébb. 130. Ugye te... Hogyha kicsit jobban kedvelnél, akkor csatlakoznál hozzám egy húkkal. Te miért nem akarod? Nem derül ki, hogy neki mi a problémája. Mindegy, most megpróbálok Lazarosszal jobban lenni, hogy adjon pénzt. Ugye ez tök fontos lenne, hogy ezt itt megkapjuk. Valahol ez kiírja egyébként, hogy mennyit kapnék, hogyha endorszolna. De nem tudom, hogy pontosan hogy, na mindegy. És hogyha az megvan, akkor elkezdek barátkozni azzal a másikkal, hogy aztán a húkot felhasználva behúzhassam a buliba. Mit is csináltok 1110-ben? Ja, tudom. What? Várj, mi? Meghalt Fama Vidzsa Malia. Belehalt a sérüléseibe. És kisha veszi át, az egyéves fia veszi át a birodalmat. No. Az nem fog sokáig tartani szerintem. Én nagyon szorítok neki, de basszus. Kettő darab. Fia van. Vagy nem. Volt három gyereke. Vidzsa Maliának, abból két lány, egy fiú. Most neki az örökös az egyik lány, Lorraine. A másik lány, Kadi. Oh boy, hát próbáld meg, úgy látom már most van egy háború. Itt most csak mint co-belligerent vesz részt. Mint védekező. Mert így állnak még a szövetségek? Nem, mert nincs szövetsége sem. Na megint kimentem a napra. Minek megyek én állandóan a napra ki? És elkezdett fájni a fejem. Jaj, de jó. Tiny penalty. Mondjuk az nem fog számítani. Mert nagyon fiatal vagyok. Közben a High Medieval érába csatlakoztunk. Really? Hát még egy csomó hiányzik az Early Medievalből is. Már is High Medieval. Ez drágít a court position salary-ken, drágít a court amenity-n, a mercenary higher cost-on, viszont plusz egy kultúra és tradíció lehet, ami... Hát ami lassan érne, de még az S2 diplomatot is most fogjuk csak behúzni. Öt év a gyilkosságig. Meg lesz az gyorsabban is. Igazából nem kell sokkal javítani a véleményét annak az embernek, akire van a húkom. Már van másra is húkom. Például rád. De te el fogod utasítani. Igen, mert a húk az ilyen rohadt keveset ér. Tehát ez konkrétan 10-zel javítsak rajta. Egy fucking húk. Mi? De tök erősnek kéne lennie. Mínusz 500, és akkor így... Jó, ezek semmit nem javít rajta, hogy húkon van rá. Jelenni... De van... Tudom, hogy ő fia. Őt is megblackmailelem, és mindenkit megblackmailelek, akit tudok.
Murder gains progress. 50 aranyért. Kozma, intézd el. Make it happen. Jó, kaptam rá egy húkot. Ja, bribe-ra kattintottam, de buta voltam. Szóval, mennyit számít a húk? Bejön a húkért cserébe a fia. Be, ezek te nem jössz be. Mert ez gyenge húk, az meg erős húk. Az mi már, hogy azzal zsarolom a saját fiát, hogy elmondom a titkot. Strong hook can be used again after 1111. Jó! Szóval... két év múlva tudom Jernestut is behívni. Mondjuk akkor ez a gyilkosság, de mindegy. Tehát most konspirálok a herceg, az erdélyi herceg fiával, aki csak azért van benne ebben az egészben, mert különben elárulnám a titkot, miszerint... egy boszorkány. Az, hogy boszorkány az a titok. És ezt nem, ezt inkább megöl az apját, mint hogy kiderüljön. Meddling in marriage. I will plant letters for Rosa from secret lover. Várj, neked a feleséged? Jó, próbálj meg szétrobbantani ezt a házasságot. Persze, robbantsuk szét. 17 éves. Előtte az élet. Az orra kicsit kilóg onnan, de ez van. Ha meleg lenne, az annyira nem zavar senkit, mert az shand a vallásunkban. Tehát az csak ilyen... hát rossz szemmel nézik, de hát Istenem, ez van. Isten így teremtett. Viszont... az, hogy boszorkány... szóval ilyen pogány ember, az bűn. Azért mehet a bőribe azonnal. Swift execution, disrupt scheme, vagy find secret progress. Ezek a secretek nekem bejöttek. Nem sikerült a medölölés a Marisban. Na visszaküldenek téged ide, Fehér megyébe. Hogy deríts meg valami titkot, tök gyorsan haladsz, meg minden. Hát ha még van ott még valami szennyes. Mi helyzet az Árjécsével? Nagyon kíváncsi vagyok rá. Árjécse kezd egyre frankóbb birodalom lenni. Született az embernek 7 nagyon csúnya lánya, és 8 nagyon csúnya lánya, és egy csúnya fia, Mokku. Várj, 2 csúnya fia. És Mokku lesz az, aki egyébként nem is csúnya annyira. Aki megkapja a királyi címet. Celebration in Fehér. Local Infiltrators. Szerintem az most nem kell. Így gyorsabban kéne, hogy haladjon. Tehát a tervünk az bolond biztos, csak gyorsan haladjon inkább. Mert a sebességével vannak inkább problémáim nekem. Ő még egyébként nem jelent itt meg. És hogy valahogy rokonom nekem, azt mondod? Fellow vessel. Miért nem vagy rajta a családfán? Nem egy nagyon bonyolult családfa. Mégsem vagy rajta. Nem fura nekem. Szóval nem sikerült kideríteni titkot. De a bishopjáról, Braslavról, vagy Braslavról fabrikálhatnánk valamit. Jó, és azt hiszem ez strong hookot ad. Tehát most mondhatom neki azt, hogy hát hallod, mit hallottam, megőrülsz. Nem mondhatom. Ja, mert már rögtön hook. Aha, nem kell blackmail-elni. Oké, ez azt jelenti, hogy akkor őt is behív. Ebben varum nicht. Miért van itt nulla? Jó, mindjárt ránézek. Szeretne az Starmicir Cserven, aki azt tudom minek jött ide, velem egy éjszakát eltölteni. Nagyon, nagyon kelendő áru vagyok ahhoz képest, hogy értetek, pikkelyek.
és cserébe tud adni egy titkot az egyik vazalusomról. Vagy Lazarosnál egy-két jó szót elejthet nekem. Mire használjam a testem? Nem, ha megölöm az uramat, nem öröklök semmit sem. Csak kicsit destabilizálom a dolgokat. Az a baj, nincs csak vazalusom, szóval szinte nem sokat érnek a titkaikkal. Legyen az, hogy beszélj Lazarosszal, légy szíves a kedvemért. És így Lazarosz már 23-ra imád. Nagyon jó. Ad 0 pénzt és 0 hadsereget. Erre mondják, hogy már megérte. Na jó. Akkor kivel kell barátkoznom, hogy jó legyen. Itt valamiért 0 lett ez. Hát most már megvárjuk akkor a 17 hónapot. És addig kezdek el nyelvet tanulni. Okhúr nyelvet én nem tudok. És nem is tudok senkitől tanulni okhúr nyelvet. Tényleg nincs ennek a kultúrának feje? Ez lehetne. Hol az avar kultúra? Hogy tanulja meg azt a nyelvet, amit senki nem beszél? Avar culture. Nincsenek avar karakterek, azt akarod nekem beadni? Ott, avar kultúra. Jó. Na, te túl messze vagy. Te. Learn language. Zsa. Jó, elkezdtem megtanulni a nyelvét. Le tudok tartóztatni valakit. Penkát, a Spymaster-ömet. Mit tettél, Penka? Fornikáltál? Fornikátor, ja. Hát abból, hogy így terhes vagy és nincs férjed, valahogy sejtettem, hogy ott valami fishy business történt. Addig kell szurkálni mindenkit, amíg valahogy te jössz az öröklésben. Ez a terv. Na nézzük, sikerül-e Kozmát megölni. Jó, nagyszerű. Veszhettem stresszt, új főnök van, és elvileg erre az emberre van egy húkom. Szóval haladunk, haladunk. Itt a Burkina Faso az nincsen létrehozva. Pedig, hogyha megadnál nekem azt a címet. Most ezzel a húkkal azt tudom elérni esetleg, hogy... Nem született lányom. Igaz, hogy nem. A donation in good faith. Lazarosz ad nekem pénzt. Hát adjad, akkor idefele. Council invitation. Na ez a beszéd. Kancellár. De miért is pont kancellár? Nem baj, az ad nekem presztízset, meg mindenki jobban kedvel, tehát jobban tudok... áskálódni. És akkor át is állok a Skaldagri fókuszra. Ebből megpróbálom kihozni valamit. Jó, azt kéne, hogy nekem ezt a területet odaadni. Kit kell ezért meg, hogy ezt megkapjam? Deeds of Heroes. Mostanában könyveket olvastam, és ősi hősökről és harcosokról kalandokat olvastam én. Szóismétlés. Eznek köszönhetően jobban megértem most a taktikát, a bátorságot, vagy az igazságosságosságot. Az igazságosságosságot szeretném én megérteni, hogy aztán arcon szúrhassak mindenkit, aki ilyesmit képvisel. Bertalan írt nekem egy nagyon szép levelet. Ő a Spymaster egyébként. Bertalannal nem állt jobban lenni, hogyha tényleg ő a Spymaster. Ha most őt megölném, akkor a gyerek kerülne a helyére.
Ugye a titit, de hogy közben meg nagyon hasznos, oké, először ne öljük meg, először használjam a hookot, amit mindjárt tudok, arra, hogy négy év múlva tudom használni a hookot, valamit átállítunk a szerződésben, nem tudom még, hogy micsodát, de valamit átállítunk. Tehát a council rights az guaranteed, ez amúgy, nem tudom mikor került bele, de tök jó. Oké, tudom módosítani. Tehát mondhatom azt, hogy kevesebbet fizessek, 0.1 aranyat tudnék ezzel megspórolni, vagy ilyen speciális dolgokat, mint mondjuk coinage right, az nekem hasznos? Szerintem az nekem hasznos, nem? Development growth in realm capital 0.3 per hó. Hoppá. Vagy hogy üzenhessek hadat, amit most elvileg nem tudunk megtenni. No more room. Miért? Hány nyelvet beszélek? Jesus. Nullát. De most is tudok hadat üzenni, de az hogy lehetséges? Amúgy, ha őt ölném meg a következőnek? Van-e primary erre egy hook? Amúgy durva, mert hogy emlékeztek, hogy úgy öltük meg. A primary elmény nem segít nekem. Szóval még ezt, tehát hogy úgy öltük meg a főnököt, hogy ő segített. Tehát elvileg tudok a titkáról, hogy ő segített megölni, vagy ők nem kapják meg ezt a titkot ilyenkor. Befriending fellow vessels. Az nekem most jó lesz. Jó, rád van egy húkom. És ilyen húgyűjtögetésbe kéne kezdeni. Tehát ide nem tudok senki. És hogyha elküldjük a Spymaster-emet, hogy Szukkevában keressen valami titkot. Nem tudom, mennyire gyorsan tud haladni, vagy tud-e bármit csinálni. Nekem erre a földre van igényem. Hogy tudnám ezt az igényemet ennek az igényemnek érvényt szerezni? Hogy van az öröklés? Sehol nem vagyok a sorban. Ó, meghalt a Mahasamanta. És akkor az ő dolgát átvette ez a srác. Akamo Havarsa. Jó. Ahogy meghalt, egyébként természetes úton történt, úgyhogy üdv, hello, te a déd unokája vagy talán az én karakteremnek, és adásul az unokája egy királynak, a Visaprumon akármilyen királyságnak, szóval, ja, ennek az embernek az unokája, vagy ennek a királynak, volt királynak az unokája, de egyelőre akkor minden szuper. Csak Samantát ne. A srác amúgy a bali király elég jól, elég ügyes, azt kell, hogy mondjam. Már 3 éves, és még van 2 szövetségese. Hát, ami ki tudja, meddig tartanak ki. De egyelőre úgy tűnik, hogy kibírja az idők viharát. Mi az, hogy kirúg a tanácsból? De várjál már! Ezt nem teheted. Ott van a council rights guaranteed. Come on, srácok, ez micsoda? Mit nem értek, vagy mit olvasok félre? Demand council position. Ó, hogy eddig nem demandoltam. Nekem kell demandolni, és akkor fog aktiválódni ez a fos. Oké. Okay. Jó, oké. Okay. Spymaster szeretnék lenni. For absolutely no reason. Nem, csak úgy, tudod, okokból. Megvárjuk azt, hogy a boszorkány
Tehát, hogy megint használhassam a húkot, aztán meggyilkoljuk. Neki egy fia van, Gombóc Artúr, és ő nagyon pici. Szóval lehet, hogy ellene tudunk majd lázadni, gondolom. Amúgy 122%-os itt a dolog. Van itt egy újabb húk. Ez elég gyengének tűnik. Nem is biztos, hogy egy germán nevű dúdot tudnék behívni a húkkal. Ott van. Mondjuk nem rossz. Jó. Germán. Germán elfogadja. Jó, abszolút nem vagyunk semmivel beljebb germánnal. Jó, piece of shit, germán. És te? 75 forint? Aha. Na keressünk még ilyesmi hamis titkokat. A... 4 hónap múlva elvileg showtime. Szóval, hogy rájöttünk. Rájött, és akkor így már nehezebb jóval nyilván. Amúgy nagyon durva, hogy itt konkrétan strong húkokat lehet fabrikálgatni jobbra-balra. Tehát a strong húk az nagyon ritka a játékban, csak úgy simán. Még nagyon sok mindenre strong húkot, amire nem kéne. Na, én megpróbálom ezt a pókos dolgot. És ez meg gyakorlatilag garantálja a strong hookot. Ugorjunk el ennek neki még egyszer. Csak sajnos most már nem tudom. Á, nem. Azonban le vagyunk bukva ugyanúgy. Tehát benne van megint a germán srác. Meg a felesége, ezt megjegyzem. Tehát valahogy úgy vagyunk ilyen alacsonyan, hogy a felesége is segít ebben. De nem akar ez összejönni. Én ezt elkalapálom, mert kinevettek, vagy valami ilyesmi. Úgyhogy elverjük a bulgert, aranyos bányai bulgert. Mit keresett az itt? Ki hívta? Minek ment oda? Hoppá! Emlékeztek Kazáriára? Hát itt aztán sok minden történt. De Kazári annak Sanyi. Gyakorlatilag az Árpádok belevezették a földbe. Honnan ismerős ez a dolog egyébként nekem? Murder Scheme Power plusz 30%, az jó lesz. Utána jött a Kidnapper, hogy el tudjunk rambolni embereket. Egy szerencse van tényleg, hogy ez a karakter, ez egy ilyen Idrik karakter, mert más nem tudnánk vele csinálni. Csak ezt, amit most. Én meg akarok tanítani gyerek dolgokra. Educate child. Ja. Ha nincs nálam okosabb, akkor mindenképp. Hát annyira nincs. Svetozárra találhatnék egy titkot. Nagyon vészesen fogy a pénzem. Nem, ez most jó lesz így. Árnyékok üldöznek engem, képzeljétek el. Megőrültök. Árpádok vannak, csak ilyen nagyon picik. Például a Kaspi Sztyeppét valami is egy árpád irányítja, az más kérdés, hogy Baskírja kivált alóla. A Don Völgyét azt nem. Levédiát szintén nem. Itt sikerült elveszteni Permet, szintén nem. Nem sikerült közben kitalálni, vagy megtalálni azt, aki üldöz. Tehát összesen 10 ház tartozik ide. 88 élő taggal. De ez a dúd még mindig a vezető. Ő legdudabb dúd az egész dúdisztánban. Hogy állunk itt egyébként? Hova lett a frakcióm? You were forbidden to join factions.
Valaki tudja, mi történt a frakciómmal? Ez gyanús. Roppant mód gyanús. Szerintem én úgy érzem, hogy itt a világ összes emberét összeszedhetem, hogy meggyilkoljuk. Nem tudjuk meggyilkolni valamiért. Ez a szám, akármit csinálok, elképesztően alacsony marad. Férjem esetleg segíteni? Hát ebben pont nem jó. De hogy nem tud elindulni felfelé ez a szám az 5 és a 20-ról. Mindegy, megpróbáljuk majd még egyszer, ha sikerül, sikerül, ha nem, nem. És akkor utána átmegyünk máshova. Tanácsszakként nem frakcionálhatsz. Ez egy tény. Ez egy létező dolog. Azt hittem, a tanácsok csak azért mennek ki a frakcióból. Új bishopom van, és az is utál, de jó. Szóval azt hittem, hogy azért mennek ki a frakcióból, mert hogy elégedettek az élettel. Hát jó. De közben meg azt írja, hogy hogy X idő után megint mehetek. Á, nem sikerült megölni. De rájött, hogy én voltam, szóval. Fun. Na jó. Valahogy muszáj csökkentenem a stresszemet. Piac vagy... vagy... örömház. Nézd, ez 15-öt ad, 15 aranyba kerül, a piac meg 50-ben, szóval elég egyértelmű. Here I come, boys. Here I fucking come. Oké, meghalt Alpra. Ő Kán volt. Komolyan. Várj, mi? Felemelkedtél? Ha nézzetek, hogy felvitt az Isten a dolgokat. Egész egycsút behúzták maguk alá, mondjuk Mysterious Circumstances alatt halt meg. De hogy akkor te vagy az a fia, egyenes örökös, a stb. És akkor most konkrétan az indiai dude kivételével mindenki király. Megégettem magam, nagyon jó. Szóval ezt elérték azt, ami nekem nem sikerült. Hogy eldejtsük vezetésével, ott vannak az első helyen. Igen, és akkor te megkaptad a királyi címet. Értem. Ok. Na jó, mit tudok most skímelni? Például tudok olyat, hogy kevére rakni egy hukkot. És jó, kevét is be tudom majd hívni. Tehát itt a frakciónál amúgy azt írja, nem azt írja, hogy nem lehetek. Nem lehetek tanácstag. Azt írja, hogy nem lehetek tanácstag, ezzel egy helyszín, vagy nem lehetek, nem azt írja, hogy nem hozhatok létre frakciót, mert tanácstag vagyok, hanem azt írja, hogy nem csatlakozhatok frakcióhoz 1116. augusztus 9-ig. Mi történt, gondolom, 1111. augusztus 9-én? Akkor nevezte ki másodjára tanácsba talán? Már ellenet használtam a húkot, nem, majd jövőre. Tehát a tanácsban kinevezés után van egy countdown, de hogyha ez lemegy, akkor utána csatlakozhatok. 5 év után. Na, nagyon különös. Svetozár, az egy Stuart. Száva, miért van még mindig ott az ember? Nem mondtam, hogy jöjjön el onnan. Lehet nem mondtam, csak akartam. Learn language invalidated. Rák. Na ki legyen a következő nyelvtanárom? Gyuk szartak, egész jónak tűnik 31-es learninggel. Nem tudom, ennek van-e bármi jelentőség egyébként. Szóval te menj fehérbe. És keresd titkokat. Hát én értem, hogy a szufrazsé nem segít nekem.
De most nem tudok oda menni szélni, mert máson dolgozom. Oké, okay, második Kyriakos is meghalt. És akkor átveszi az ő hellászi királyságát. Theokarisztos. Igen, ő Kyriakos fia. Kyriakoszt egyébként meggyilkolták. Himerios gyilkolta meg. Rokon? Nem. De valahol igen, mert Toxalas Athens. Szóval valahol rokona. De nem derül ki, hogy hogy. Viszont azt nézem, hogy itt azért a Hellas szépen kinőtte magát, tehát bekeberezte a déli területeket is. Ugye a teljes Hellas és az Epirus össze is van most megkötve. Össze is vannak most megkötve ezek a területek. Jó, egyelőre egyébként tényleg tök jól állnak azok a karakterek, akiket ott hagytunk magukra és sorsukra. A kis fáma is már 6 éves, alakul a gyerek. Language invalidated, ez gyors volt. Választhatok két olyan ember közül, aki börtönben van, meg egy közül, aki buta, mint a halál. Jó, ez egy ilyen 13 éves srác lesz, aki éppen Permiában ül a tömlöcben. De figyelj, szerintem így megoldják. Úgy tűnik, hogy megoldják. Ilyen Zoomon át, meg Discordon át, meg hasonló módon távoktatásban megtanítja nekem ezt a nyelvet. Ez nekem nagyon fontos. Nem véletlenül dolgozok már rajta x éve, és még dolgozok rajta újabb 3 évig. Biztos levelezőn tanulsz. Miért nem működik a sámán parancs? Alszik a Nightbot? Nem, ez működik. Ja, mert felkiáltója nélkül kell beadni. Hú, ez nem tűnik túl jónak. 15% az esély, hogy már tudok bulgárról és bolgárról is beszélni. Miről beszélsz, Jesse? You deliver a fantastic speech. Ez nagyon-nagyon örülök neki, és még kind is lettem. Én vagyok a kedves. Hát ezt majd átgondolják ezt a beszenivadást, amikor majd kiderül, hogy mindenki hátába én raktam bele a kést, de... It's fine. A kortfűzés nem felszta magát valamin, de elmagyarázom neki, hogy az nem úgy volt. Igen, nem úgy volt az. Resistant to Settlers. Emlékeztek az új Settlers játékra? Mikor úgy volt, hogy megjelenik, nem tudom... Elkezdték streamelni, meg bétázni az emberek, és kiderült, hogy szar állapotban van, és így örökre elhalasztották. Kevére kaptam egy, találtam egy titkot. Akkor nem is. Várj, mi? Lover's Secret, tényleg van szeretőd? Tényleg van szeretője. Akkor miért fabrikáltam? Na mindegy, élvezd a hookot. Ez egy weak hook, úgyhogy ezt majd fel kell használni. Most az lenne a feladat, meg a cél, hogy... Nem is tudom. Most tudom, mi lenne a cél. De tőled biztos, hogy el akarok kérni egy dolgot. Mikor tudok? Februárban tudok tőled kérni. Mit akarok tőled kérni? Azt akarom kérni, hogy... Hadat valamiért tudok üzenni. Nem tudom miért, pedig elvileg 3-as szinten már nem kéne tudnom, de... Whatever. Kevesebb katonát szeretnék adni. Ez szerint, hogy 35 katona marad nekem. Ez haszontalan. Coinage right. Szerintem kérek egy coinage right-ot. Orthodox Holy Order found. Nagyszerű. Use hook. Már mi történik? A Discovery... Count Hildebrand. Ő nem hisz. Hát én azt nem hiszem. És aminek vagy a countja? Semminek. Wow. What? Ja, ő a férjem. Hát ez kösz, ez haszontalan. Na mindegy, szóval adok több katonát.
Hát ez nem csinál semmit. Akkor maradunk ebben, hogy coinage rajtokat kérek, hogy verhessem én is. Jó, aláírta a szerződést, és akkor most jön az, hogy elvileg tudok frakciót létrehozni? Még nem. 16, ó, két év múlva tudok frakciót létrehozni. Oké, van a kevely emberre húkom, most a bestelceire kéne még rárakni egyet. Meg utána, hát még a székelyföldi van itt. Lehet vele kellett volna kezdeni. Hostile scheme success chance plusz 50%. Kidnapper. Azt most úgy sem tudom még használni, úgyhogy menjen a job done right. És akkor csak haladjunk ezekkel a dolgokkal. 15 hónap lesz, még elkészül ez a húk. Meg még két évig megtanulom a nyelvet. Rájött a dologra. De így is van egy 50%-os esély a sikerre. Száva meghalt a tanácsomban. Helyére. Jó, odarakjuk és titeket kicserélünk. Tehát új Spymaster lesz. Még nem tudom kicserélni. Rá. Miért nincs swap? Reassign. De miért nem swapolja? De én azt akarom, hogy Penka maradjon a legyen a counselor-öm. Jó, hát tudjátok, nem lehet minden, amit szeretnék. De miért ilyen emberekre hozza nekem a... húkot? Azt mondja a suffragan, hogy... elvileg a férjem a rokonom? De hát ez nem igaz. Hát persze, hogy nem igaz. Tudod, honnan hozhattam a férjemet? Én nem, de mindjárt megnézem neked. Azt is Lombardiából hozhattam a férjemet, azt tudod hol van? Valahol itt. De ez tök messze van. Ah, itt. Olaszországból. Szerinted hogy lehetne az a férjem? Kapd már a fejedhez. Csak hazudgálsz itt össze-vissza. Árjétse lassan, de biztosan bővíti a birodalmát. Tehát itt konkrétan már... Norland az mondjuk elég durva, és meg is halt a norlandi ember. Megörökölt egy másik norlandi ember, de az elég durva mértékeket öltött. Szerintem neki nagyobb a hatalma, mint a királynak. Hát majdnem, hogy. Szia Migri, mi a helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. Na megint teres vagyok, nagyszerű. Akkor ezt most make it count. Jó játékot, Migiri. Mi most már itt vagyunk Moldovában. Értéktelen parasztok. Ja, legyél arrogáns, mint anyád. GG. Amúgy gyerekem úgy milyen? Nem örökölt semmit tőlem. Az mondjuk ebben az esetben nem feltétlenül hátrány. Nem lett pikkelyes, meg hasonlók. Jó, ebből nem lett gyerek. Remek. Kultúra mikor alakul már át? Sokára.
Még 5 év. Nem 5 év volt akkor is, mikor elkezdted? Gyanús vagy te nekem, te fickau. Jó. Hát most igazából még egy évet kell várni. Azt kell eldönteni, hogy melyik lesz a legjobb frakció. Tehát Clement nyilván nem lehetek. Dissolution nem lehet, mert nem önálló. És Independent sem lehet, mert nem önálló. Oké, akkor ez eldőlt. Csak Liberty Faction tudok létrehozni. Az meg azért lenne jó, mert akkor lecsökkennének a terhe. Bár már most feudalom van. Már most kettes feudalom van. Ha lecsökkentjük még egyel, akkor ugye az 5% levi 2% income-ot veszítjük el. Vagy veszíti el ő. Szóval... az sem nagyon éri meg. Hogyha teljesen őszinte akarok lenni. Nekem olyasmi kéne, hogy ellene... lehessen... neked milyen titkod van amúgy? War declared. Ja... ettől tartottam. Na akkor. Children. Hozz egy szövetséges nekem. Keve, 2900 ember. Annyi idős, mint te. És még ráadásul robosztus is. Azt hiszem meg vagyunk mentve. Viszont fel kell a sereget, hogy eltakarodhassunk innen. Keve, gyere léci, segíts! Jó, nem menjünk oda, fussunk elfelé. Azt hittem ez gyorsan véget fog érni, de így, hogy sikerült behúzni ezt a kevés szövetséget. Amúgy, ha nem akart volna a szövetségesem lenni, akkor is rákényszeríthettem volna a húkok miatt. Hát, amúgy ezt lehet, hogy meg tudjuk verni. Mert hogy domság. A Suffragan Bishopomra megtudok egy titkot. Kanibál? Hát, oké. Okay. Az titok. Na mit ír a játék? Azt írja, hogy talán. Maybe. 16, 12-es támadó. Ezt meg tudom verni. Nem is kellett volna beírni a szövetséges. Nem tudom, honnan jön a másik, a többi szövetsége. Illetve, hogy azokat behívta a háborúba. Mert lehet, hogy behívta, csak... ah, úton vannak. Nagyszerű. Ah, és ide is fog érni, mielőtt véget érne az ütközet. Az összecsapás. Pedig jól nézett ki. Na mindegy, akkor elfutunk mi. Megürült a tanácsban a székem. Itt van már segítség. Nem kell aggódni. Kettő szék is megürült. Egy stewardi szék. És egy marshal. Mondjuk a marshal az nem lep meg feltétlenül. 60 éves lovag fogja intézni ezt az üzletet. Egyébként mind a kettőket levágták. A csatában. Nem. Az uncle-öm Dominik őt... nem akarsz segíteni, srác? Szóval Dominikat elkapták. Ugye tudod, hogy vége a háborúnak, hogyha elveszítjük az ostromot? Szerintem nem tudja. 60 éves Jaroszláv fogja vezetni a csatát. Én nagyon remélem, hogy útközben csatlakozik hozzám. 5 Daring Rescue. Count Braslavot kimenthetjük. Nem, kapunk Count Braslavra egy klémet. 50 pénzért. Jó. Oké, ez tetszik. Ezeket mind tudjuk majd használni. Csak most, ha elveszítjük ezt az ostromot, akkor vége a na jó, elindult a srác. Na, érzi ő is, hogy ez nem okés. Megállunk itt.
és majd onnan fogunk átmenni, amikor egyesülnek a seregek, illetve picit hamarabb. Szerintem már most mehetünk. Szerintem vagy vannak annyian, hogyha utólag csatlakoznak be, az is okés legyen. Hú, hegyekben támadni? Ó, azok csak dombok. Akkor jó. Akkor persze, akkor minden további nélkül. Igen, ez egy veszélyes csata, de... Jön a segítség, és elkezdtük elveszíteni. Mi a franc? 30-as tábornoka van. Oh. Hát ez gond. Failure. Remek. Nem sikerült megtanulni a nyelvet, nem baj. Én akkor is megtanulom, mert egy csomó pénzt beleöltem. Megyünk a brotherbe, de megtanulom azt a nyelvet, ha addig élek is. Tehát lehet, hogy vázunk előtte, utána, de megtanulom a nyelvet. Oké, ez gond. Arsenioszt is levágták, jó volt az új stewardom. Ajaj. Na hát, nyilván most összeszedjük magunkat. Ő odavonul vissza, ez meg ide, Hunyadba. Tehát még szerintem vissza tudunk érni. Főleg mert 15 hónapig tart az ostrom. Nem tud valamit tenni ezzel ellen a főnök. Nem tudom megkérni, hogy ugyan segítsen már. Úgy látom, nem. Átraktam a support scheme-re a spymaster-ömet. Sosem szoktam azt használni, úgyhogy most eljött az ideje. Most amúgy nincs is semmi. Akkor öljük meg őt. Őt már egyszer nem sikerült megölni. Vagy megöltjük a főnököt. Jó, az már egyszer bejött. Gyilkolgassuk őt. Tehát most amúgy fel fog érni az ostromot, ez így nem probléma. Így tök jó. Csak nem tudjuk igazából, nem tudunk igazából más csinálni vele. És erről jövök. Főváros ostrom, a Glófni meg Bordéba megy. Hát valahogy... Meg kell dílelni ezzel a dologgal. Üff, nem jött össze. Nem sikerült a Pius embert behúzni a lázadásba. Vagy gyilkolásba. Oh-oh. Ez rossz hír. Na, ide nem fognak beérni időben, de legalább belokkolnak. Ja, Istenem. A férjemet legyilkolták a csatában. Ja, Istenem. Elfogytak az embereim, akiket ki lehet nevezni a, tudod, ilyen dolgokra. Na, ha ezt a csatát elveszítik, akkor szerintem Sanyi. Meg lesz az első karakterünk, akivel elbukjuk ezt a challenge-et. Bár újra tudok házasodni, ez a pozitívum a dologban. Tud-e valaki hozni sereget? Déva vára, hát az kevés lesz. Hát 263 ember, 223 ember. Na féltek, megverjük még ezt. És akkor a következő stream fog úgy kezdődni, hogy szavaztok. Hogyha most tényleg nem történik valami csoda. Mert pedig nem úgy tűnik. Az abduct az biztos, hogy nem fog sikerülni itt. Amúgy nem is ez volt az előbb ez a dude. Mi történt? Ilyen alacsony kis törpe csávó volt. Hát végül is még felállíthatjuk a sereget. Mert jön ő is vissza.
Szóval nem biztos, hogy elbukjuk, csak na, valószínű. Még azt esetleg, hogy most a diplomatánál fontosabb, vagy a Stuartnál fontosabb, hogy legyen egy marsallunk, aki képzi a katonákat, vagyis toborozza őket. Oké, megint jönnek, most ezúttal egységfrontban várhatjuk őket, és tudjátok mi a probléma? Mi a trükk? És miért veszítettük el ezt harmadszor is? Mert ez a terület, ez nem az enyém. És nem is semleges. Hanem az övé. És ezt elfelejtettem. Ezt benéztem. Ha felmondtad a gyereke érzését, újra tudod kötni új szövetséget, és már háborúban lévő kevebben marad, nem? Igen. Szia Tomi, mi a helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. Igen, ezt meg lehetne csinálni. Tehát azt mondom, hogy Bake Bethrottel. Hát csak szerintem már nincs idő. Az más kérdés, hogy mindig újra kezd az ostromot. Jó, próbáljuk meg. Tehát... Szia Habtest, mi a helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. Tessék, valaki tudja a nevemet. Ez tök jó. Bake Bethrottel. Sikerült megölni a főnököt. Ezzel most igazából semmit nem értünk el, de... Jó érzés. És van-e valaki, aki tudna hozni több katonátot? County of Bodrog, 1300 fő. Hát, nézd, próbáljuk meg. Azzal majd hátha. Ez már amúgy szinte sajt kategória. Nem fogok hazudni. De... Valamit ki kell találni. Jön ő, tehát így vagyunk 2200-an. Most csak oda kell érni, igazából. Mit lehet csinálni olyankor, ha azt mondja a rendszer, hogy nincs utódom, mikor van, amúgy vagy 5 gyerek az adott karakternek, és a házból is van még kismillió karakter. Azt kell megnézni, hogy a karakter ugyanaz a házhoz tartozik-e. Mert lehet, hogy nem. Például, hogyha rosszul házasodsz. A második, amit meg tudsz nézni, hogy milyen öröklési szabályok vannak. Hogyha mondjuk választás van, és nekem ez a tippem, hogy választás alapú, akkor azt írja ki, hogy nem az utódod nem a dinasztiádból van, de amúgy, amikor előjön a választás, akkor a 99%-ban azt fogják megválasztani, akit te javasolsz, és az általában a saját gyereked. Na, próbáljuk meg még egyszer. Ja, hát igen, az gond. Not gonna lie, az gond. Valószínűleg valami oldalági néni volt, aki meg nem primóban házasodott, mert úgy volt, hogy nem fog földet szerezni. És így is kikapunk. Azt a rohadt. Hát mutatok nektek egy warscore-t. Hát akkor nagyon kevés dolgot lehet csinálni egyébként ilyen helyzetben. És egyik sem ideális. Én meg közben felhőt nézegetek, miközben itt omlik össze az életem. Na most nagyon nem mindegy, hogy fogynak a karakterek. Egyet több lovagom van, de ez pont nem lesz elég. Én is megsérültem. Mit keresek én csatában? Oh, börtönbe vagyok. Béta bajnak köszönöm a bekövetést, mi a helyzet, tök jó, hogy itt vagy. Remélem ez nem tart sokáig. De, spoiler, nem fog. Nem, akkor az lesz, hogy egy ilyen oldalági nő, aki primóban házas, aki izében házasodott. Patriban, mert úgy volt, hogy nem fog örökölni semmit. És aztán egyik dolog követte a másikat, lényegében. És így minden rossz lett. Az a baj, hogy gyereket már nem tudsz szülni olyan idősen. Szóval nem tudsz egy ert produkálni. Hát azt lehetne, hogy esetleg megpróbálni átállni valami választásos rendszerre, és megnézni, hogy mondjuk unokaöcséd vagy hasonlód, aki egy közeli család, de attól függetlenül elfogadja a játék, mint örökös. Ezt lehet megpróbálni. Na jó, melyiket kellett választanom, hogy ne? Az előbb rosszat választottam.
Observert kell választani, igaz? Nem. Fuck my life. Így. Szóval... most kiválasztom... I don't know, őt. Csak az, hogy el tudjam menteni a játékot. Edde csúly közben meghalt. És a trónörököse az sajnos nem az lett, akit szerettem volna. Rák. Remek. De Alpra... Alpra elég... tudod, hogy ő. Betpa kinél van? Úgy nem megyek ki most ebből, ami történik. Na mindegy, szóval ő az, akit figyelni kell. Vissza a gróf... grófi címhez. Hát itt meg nincs kit elmenteni. Minden rendben, köszönöm, de még találtam rá a csatornádra, és játék mellett hallgatom YouTube csatornádon a videókat. Amúgy ugye a legjobb. Most meg kiszúrtalak olyan a csatornák között, gondoltam, mi baj lehet. És lett baj! Remélem, nem. Kiderül a következő részben. Üdv itt, és gyere máskor is. Most így a végére értünk a streamnek egyébként, de pénteken visszatérek a Dinosaurus Fosszília vadásszal, és egyébként nagyjából a jövőjét is így fog kinézni. Tehát most hétfőn is jövő héten valószínűleg Warhammer lesz. Kedden valószínűleg Project Zomboid Viktorral. Szerdán valószínűleg Crusader Kings, és péntek lesz az, ami kicsit más egyébként a jövő héten. Na és akkor most itt, ami még történik, az az, hogy pont meghaltunk. Pont meghaltunk, és ezért akkor azt csináljuk, hogy választunk, vagyis ti választotok egy karaktert, akivel lehet folytatni a játékot. Hármat dobok majd. Három random grófi karaktert, és azok közül kell nektek megszavaznotok majd. Viszont ezt én meghagyom, nem, ne szavazzuk meg most. Ne szavazzuk meg most. God damn it. Te meg az ezüst nyelved. Jó, szavazzuk meg most egy ezt. Sosem volt még ilyen, hogy egy nap két szavazás is lett volna, de most lesz egy nap két szavazás. Ugye Maliból jöttünk el az előző... hát a stream közepén, mert meghalt a karakter, és átjöttünk ide, Dorohoiba, és okoztunk egy-két dolgot, tehát kicsit felkavartuk az állóvizet, például ez a csávó azért lehet most itt, mert megöltük az apját és a nagyapját is, de azon túl sok vizet nem zavartunk. Na most! Dobunk hármat akkor, és az a szabály, hogy nem lehet K.O. Európából ez az ember, sőt, most azt is áldom, hogy nem lehet Nyugat-Afrikából sem. És grófnak kell lennie. Oké, készen álltok? Nem hallom! Kilakik oda, kit rajta? Lehet egyébként szavazni, szavazást vásárolni is, csírből, vagy bitből, viszont 100-ba kerül, szóval valószínűleg nem lesz spamelve. De csak hogy tudjátok, hogy nem igazságos egyébként a rendszer. Oké, első dobás, random karakter. Jó, hát ez itt van. Ez egy Sadik nevű sheik, aki egy Asheri Beduin, sivatag kellős közepe mellett után kettővel. Ő türelmes, őszinte és szorgos karakter, tehát egy nagyszerű fickó. A főnöke az a Numari Emirátus, az ő főnöke pedig egyenesen maga a Razakid császár. Tehát az első. Ő-e. Sadik Arábiából. Arábiai Sadik. Azért emelem így ki, mert Green Goblin nevű moderátorunk írja a dolgokat. Oké, következő. Random karakter. Észak-Európa! Mehetnénk megint Észak-Európába. Ahvo nevű gróf, aki egy finn ukonoszkú ember, és Povenyecből indul. Na ő. Igazságos, arrogáns és együttérző. A compassionate. 38 éves, ezt az előbb nem is néztem, hogy mennyi. Az előző karakter, ő fiatalabbnak tűnt. 35. Igen, itt ez a finn dude, aki a finn király alatt a bjarmai herceg alatt... ő volt? Nem ő volt. Melyik volt? Elhagytam, srácok, a gyereket. Itt van.
hazudtam, nem a Fél király alatt van, hanem a novgorodi királynő Venla alatt, a Szávói herceg alatt, Ahvó a finn. Compassionate lelkes? Nem. Együttérző. De nem az a legjobb szó rá, de ez tök más. Közép-európai nem lehet, igen. Tehát Európát is felosztottam ilyen régiókra. Észak-Európa, nem is közép, Észak-Európa, Kelet-Európa, ami kb. Itt van a határ, Nyugat-Európa, Dél-Európa és az angol, vagy és a szigetek igazából. Sőt, egyébként ez nem csak hogy Észak-Európa, de még az orosz terület is, az is egy külön régió, szóval ez mindenképpen egy másik régió. Mert túl nagy lenne az Európa egy nagy kategóriának. Szóval, megvan ő is, Ahvó, a finn. És a harmadik? Hát az itt a Szibériában. Bana. Úgy hívják, hogy Szokál Csicsek. Ő egy bátor, nyugodt és Isten félő. Vagy buzgó. Isten buzgó? Ilyen nincs. Akkor hitbuzgó. Az lesz az. Hitbuzgó ember, Manában van, és ő egy törzsfőnök. A manai törzsfőnök felette van egyenesen a angarai király. Ő egyébként tengri és kirgiz. Nem tudom, hogy ez miért van, hogy itt tök másokat ír ide ki, ráviszom az egeret. Tehát itt azt írja ki, hogy collapse, itt meg azt írja ki, hogy békés, holding type castle. Ez nem tudom. Fura. Mert a poll 3 perc, ez tökéletes lesz, és akkor most megszavazzátok, és jövő, hát valószínűleg jövő szerdán fogjuk akkor azzal a karakterrel folytatni majd itt a veretést. Ha pedig még nem vagytok feliratkozva, akkor miért is nem? Most 3 percig ez fog majd a nyomasztás. De hogyha van kedvetek és tetszik a content, akkor iratkozzatok fel. Vagy egy kis cheer, egy kis bit, azt is megköszönöm. Mindent is megköszönök. Kivéve amikor a botok jönnek és egymás után követnek be 800-an, mert azt nem köszönöm meg. Tényleg, Tomi volt múltkor a Viktornál is ilyen? Vagy csak... Mert látom, hogy Sirinnek volt, és valaki reagált rá, hogy nála is volt, de nem vagyok már biztos, hogy Viktor volt az egyébként. Az utolsó karakter egyébként 49 éves, tehát ővel nem élnénk őrülten, veszélyesen sokáig. De hogy az is benne van a pakliban, meg hát az Európán kívül. Tehát akkor itt van ő, itt van ő, ott van valahol, meg ott a harmadik. Ugye nagyon tumultusos terület ez itt a finn novgorodi rész, hát itt vannak problémák, az látható. Úgyhogy már most elvesztett, ja, ott van, itt van. Itt egyébként Angaránál ez a dude, ez öreg, tehát 49 éves, de tudnánk menni. Biztos, hogy ezek jó célpontok. Jó célpont ez a Kán, akinek egy földje van. Karagas talán, de Anja mindenképp. És Kizilcsár is, és Mana mindegyikkel határos. Tehát itt nagyon jól tudnánk terjeszkedni. Ez csak erről ennyit. Itt valószínűleg borzasztóan nem tudnánk terjeszkedni sem erre. Ez itt mellettem egy herceg lenne. Ez itt egy herceg. És van a saját hercegségem, ahol mellettem a herceg van. Remek. Tehát itt semmit nem tudnánk csinálni. A novgorodiaknál itt meg talán őt megpróbálhatjuk elfoglalni. De utána viszont finn területekkel lesz körülvéve, tehát hogy az meg megint egy másik szempontból lesz érdekes. Még mindig van kb. 1 percetek szavazni, kicsit kevesebb, úgyhogy ragadjátok meg a nyomógombokat a széketek alatt, és akkor így nyomjátok rá a megfelelő betűre, vagy valami ilyesmi. Remélem, hogy nem az arab. Az arab az nagyon nem tűnik kellemesnek. Kb. Akkor nem lenne olyan sikertelen, mint ez. Ez itt, valószínűleg, de... Nem lennék ott szívesen én. Pillanatokon belül kiderül a szavazásnak az eredménye. Na, kíváncsi vagyok, mert nem figyeltem időközben.
Szibéria éppen hogy nyert, 48%, tehát kisebbségi kormányzás, de hogy megvan. Jó, szuper, akkor megyünk oda. Ez az ember leszek én most. Hát nézzétek, milyen nagyszerű itt élni a határ, a világ határán. Mit kell még tudni erről az emberről? Van neki 3 fia, Szokál-Szokál, meg Ituk-Szokál. Hall of Bozi, ami viszont azt jelenti, hogy van neki esély arra, hogy amúgy elérdegél majd mégiscsak egy darabig. Főleg, hogyha meg is van a Hall of... persze, hogy megvan a Hall of Bozi. Szóval, hogy ilyen tudósos ember, és akkor viszont akár 30 év is benne van. És van összesen 553, sőt, több hadseregem, és a szomszédomban egy csomó gyenge ember, félelemmel a szemükben. Alright, ez tetszik, ez nagyon tetszik. És egy háború is van, ami nem az én háborúm, szóval who the fuck cares? Az biztos, hogy itt fogunk kezdeni, Anja felé megyünk. A cél egyébként lehet a Jenszeikán és a Kakász Holó is, de a királyságban Angara lenne. Aha. Tehát Tagul a szövetségesem. Akkor Kizilcsár lesz itt a cél, Anja utána... Hát meglátjuk majd, hogy érdemes menni. Szia, akkor Enzi, mi a helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. Valóban ide került Ákos, és miután belülről szétbomlasztotta a mongol birodalmat. Ja. Meg Ilient száműztem ide, emlékeztek erre a részre? Vagytok hova is? Itt? Talán itt. Azt hiszem erre a részre száműztem, úgyhogy meggyilkoltam. Szia Gergő, bár lehet, hogy neked megköszöntem. Ide is jöhetne egy kis eső, de ide nem jön. Azt írta múlt héten, hogy végig esni fog az eső, esett tegnap este, meg ma este egy kicsi. Jól van, srácok, hát akkor ennyi volt ez a mai stream. Nagyon köszönöm szépen a figyelmeteket, remélem jól szórakoztatok ti. Pályát csinálta vacsorára, az tök jó. Totál nemire tartozik, de én meg takót fogok holnap csinálni, mert végre mexikói napok lesz a Lidl-ben, szóval. Szóval tudok venni takó shell-t. Ennyi a sztori. De nagyon jó sztori szerintem. Ha nem mondtam volna el, elmondanám még egyszer. Takó csütörtök. Hát, ja, hát ki bír várni itt későbbre? Mármint takó kedv, érted? Ez nem is jön ki magyarban. A Taco Thursday az egy ugyanúgy lehetne dolog, mint egy Taco Tuesday. Anyway! Nagyon szépen köszönöm még egyszer a figyelmet, és akkor megint csak utoljára, ma már pénteken találkozunk legközelebb, és dinoszauruszokat fogunk kiesni a földből, de ilyen halottakat, szóval kicsit szomorú lesz, de közben jó is lesz, na. Legyetek jók, nézzétek a videókat, csomó Warhammer van, és holnap jön a Crusader Kings következő része, és akkor beszélünk pénteken, kitartást a csütörtökhöz, ami egy kis péntek, szóval a nehezén már túl vagytok. Sziasztok!